I got a shoulder when you need me. Those tears are running, I see them clearly. I hope you're waiting for me, saving up those rivers to make us see. Don't drift too far away, don't drift too far away from me, yeah. My ocean's running deep, my ocean's running way too deep to let you go. And I know that sometimes our passions are wasted on the wrong ones. And I know that we'll take a heart before we wanna give one. And I know that my soul knew I loved you before I even knew you. Sometimes you gotta let it go, just hoping it comes back to you. Shaking, smoke signals to you, I'm blazing for you. Hear me singing over mountains, through the valleys, trying to make it to you. Don't drift too far away, don't drift too far away, my love. I hope you're on the way, come meet me halfway, my love. I know that sometimes our passions are wasted on the wrong one. And I know that we'll take a heart before we wanna give one. And I know that my soul knew I loved you before I even knew you. Sometimes you gotta let it go, just hoping it comes back to you. Charles IV, King of Bohemia and Holy Roman Emperor, had a long and successful reign. The empire he ruled from Prague expanded, and his subjects lived in peace and prosperity. When the emperor died, the whole empire mourned. More than 7,000 people accompanied him on his last procession. The heir to the throne of the flourishing empire was Charles's son, Wenceslas IV, whose father had prepared him for this moment all his life. But Wenceslas did not take after his father. He neglected affairs of state for more frivolous pursuits.
He failed to turn up for his own coronation as emperor, which did little to endear him to the Pope. Wenceslas the Idle did not impress the imperial nobility either. His difficulties mounted until the nobles, exasperated by the inaction of their ruler, turned for help to his half-brother, King Sigismund of Hungary. Sigismund decided on a radical solution. He kidnapped the king to force him to abdicate, then took advantage of the ensuing disorder to gain greater power for himself. He invaded Bohemia with a massive army and began pillaging the territories of the king's allies. It is here that my story begins. Sziasztok, üdvözlök mindenkit ismét itt sok szeretettel, Anubis vagyok, köszönjük, hogy itt vagytok, köszönjük, hogy bekövettetek, hogy nézzétek a tartalmakat, lájkoljátok őket, és külön köszönet a feliratkozóknak, támogatóknak. Jó hétvégét mindenkinek, és jó étvágyat is az ebédhez, aki ebédel, és akkor folytassuk tovább a gémet még egy picit. Ugye tegnap jött a játékhoz egy gépi honosítás, és nem csak az alapjátékhoz, hanem az összes DLC-hez, mert elég sok DLC van a gamehez. Annó egy kicsit játszottunk ugye a géppel, a játékkal, végülis ha azt nézzük, a játékkal a gépen játszunk, szóval így is jó. Jó 3 éve, és időhiánya meg most is igazából csak belenézünk a játékba, pont az, mert nem most már mindenki tudja magyarul játszani, hogy mégis milyen a honosítás, ugye gépi, amit ugye Gep.Monsteren bárki le tud tölteni, ismétlem az összes DLC-hez, és így nem is tudom, 3 biztos játszottunk már a játékkal, én nem láttam benne hibát. Megmondom nektek, szerintem eddig magnifico. Szóval folytassuk is, én azt mondom nektek, vágjunk bele. Holnap valószínű, hogy még ezzel játszunk, kedden szerintem legózunk, szerdán szerintem mondjuk úgy pihenőnap, mert csütörtökön ugye új játék megjelenések lesznek, szóval most sem ez nem végigjátszás, csak kicsit játszunk a játékkal, aztán majd egyszer, amikor végigvisszük. Viszont ugye hozzánk is kapcsolódik ugye ez a sztori, ez a játék, itt van Zsigmond, magyarok, csehek, 1400-as évek kb. Háború, meg szerintem egy tök jó kis game, hiába 6 éves, szóval szerintem csapassuk, azt mondom néktek. Folytassuk. És akkor ott hagytuk ugye abba, hogy visszamentünk a falunkba, hogy szüleinket, hagyj esik az eső, el tudjuk tisztességben temetni. Na vágjunk bele. Eddig is ilyen sötét volt. Igen, itt is vannak. Most tettem a vasfellát, jó? Úgy, jó. Na nézzük. Szóval keresek egy lapátot? Keres egy ásót. Ja. Hú, de hangos vagy. Nálam legalábbis. Itt hallok egy kutyát. Valószínű, hogy nem barátságos típus. Jó, nála voltam. Nála is voltam, úgy nézem. Itt a kedvesünk, ugye Bianca. Így kölcsönvettük, eltettük a gyűrűjét. Mindig tudjunk emlékezni. Innen vittük atyánknak ugye a jó kis házi hideg sört. És keresek egy ásót. Faluba. És ott állt ásót. Hú, olyan sötét van, hogy basszus, semmit nem látok egy pillanat. Van fákjám, igaz? Semmit nem látok. Meg gondolom ti se. Na jó, így már egy fokkal jobb. Ha én ásó lennék, a pajtába lennék.
De hát nem én vagyok az első, szóval nincs itt a pajtában. Lyukol. Vannak a lovak, vagy voltak a lovak. Itt is szekkél. Igen. Köszönöm, nem jó? Mélypontású kell nekünk. Bökkő. Olyan. Alvás is. Ó, lehet menteni. De várjatok. Nem késlekedhetsz. Aha. Akkor itt nem mentünk. Vagy legalábbis nem így mentünk. Ott a kásod. Ebben sötétben azt se látom, hogy én hol vagyok, nem azt, hogy még ásott keressek, vagy találjak. Ez volt kocsma. Ugye szó szerint körbe kell néznünk mindenhol. Nem szerintem az, hogy hol volt ásó. Ti sajjátok a kutyát. Nekem... Get away, you mutt! Get away, you beast! What's going on? Zbyszek, what in God's name are you doing? What do you think I'm doing? Digging turnips? The beast just went for me. Isn't that not the butcher's? And isn't that body the butcher's? Yeah, that's him. What's that got to do with anything? Akkor a kutya gazdája, aki ott fekszik. I'd say the poor creature is standing guard over his master. You weren't trying to get to him, were you? What do you care what I'm doing here? What are you doing? Came to bury my parents. So bury them and leave me be. Ó, egy ismerős ezek szerint. Do you know what happened to Teresa in the mill? When I fled, the humans wanted to... They meant to violate her. God knows what else. No, I don't know. What do I care? They probably raped her and killed her like all the others. Her misfortune. Right now I've got to take care of myself. Valamennyire akkor mégis ismerjük a srácot, hogy látjátok ott most jobb oldalt. A beszélőkénk ugyanolyan szintű. A szívecsked most nem jut tényleg eszembe, hogy mi akar lenni. De nekem jobb. Az, hogy mennyire jó a csatában, az nem tudom, de én 4-es vagyok. Illetve van ugye kardom is. How did you manage to get away? How do you think I ran? Okay. Would you lend me that spade? I have to dig a grave, and I can't find another. What's it worth to you? I see you have a fine sword. I'll gladly trade you my spade for that. How did you come by it anyway? Én kölcsön kértem, nem örökbe, meg azért egy kardot, egy ásóért. My father forged it for Sir Radzig. It's my duty to deliver it to him. It's not for sale. Go right ahead and dig that grave with your sword. See how that goes. And where will you dig it anyway? Here? You're not going to lay your parents in unhallowed ground, are you?
Folyamatosan be tudunk neki szólni, mondjuk úgy. Father said he wanted to be buried here, and I can't take him to St. James's. God willing, later I can find a priest to consecrate the ground. A következő párbeszéd... Megzavartam a fosztogatást, meg bazd meg. I've interrupted you robbing the dead. Is that why you're so ill-tempered? You bastard. Haven't you got a shred of honor? And what of it? The butcher has no more need of corn. And now that I think of it, your sword would do me quite nicely as well. Will you hand it over without a fuss, or do you want to end up like the butcher here? The only way you'll touch this sword is when I shove it in your guts. Állj már meg! Jaj, itt hagyta a lapátot, basszus. De különben ugye mi is ezt csináltuk. Easy there, boy. You know me. A good master won't be needing this anymore. Én őt azért hagynám. Jó, és akkor most emessük el. Megfenyegetett, után meg elfutok. Szóval nekem jobb a beszélőként, mondjuk azt. De jó, minden. És akkor ahol laktunk, ott kell ásni egy gödröt, igaz? Ásj egy sét a házfa alatt. Oké. Okay. Mennyi nyilvessző az egy? Sok minden nem maradt ebből. De mi házunk... Várjatok. Jó, hát nincs minden ház felgyújtva igazából. Hát ennyit a kovács műhelyünk. Ez komoló? Ez komoló, igaz? Sörhöz. Nézzük a lakásunkat. Sok mindent nem hagytak. Pár napja itt még főzöcskéztünk. Igen, innen kivettem mindent. És most mit csinálja? Megjött a kutyi.
So, let's get to it. Ezek a videók szerintem iszonyú jók. Még mindig. Damn it all. How am I gonna do this? Do you need some help? Is that him? Yes. Can't you see the sword? Who are you? What do you want? Zbyszek? Who do you think we are? Franciscan brothers? We're here to rob you of everything you've got. Especially that fine blade that's of no use to a peasant like you anyway. Banish the thought. It is my father's sword. You mean him? I don't think he's going to be needing it. Listen here, boy. You hand over that sword, I might just let you go. If not, you're in for a family reunion you really don't. Minket mindenki meg fog ölni? Kill him, Runt! Aye. Ó, bazd meg. As you like. Could have just cost you a few teeth. Hát mi ez olyan bunk? Ó, bazd meg. Már megint fight. Stop pitching! Kurva anyádat. I told you how it would end. You should have listened to me. This is nice work. The chief is going to like it. It's new, isn't it? Now, for the maiden bloodletting. Surely your father never would have imagined it would be your blood. I believe there's a word for such moments. The old man would certainly know. But I'm just a common killer. Nekem nincs mázdém ebben a játékban, igaz? Did you help make it? No doubt you did. Such miserable luck. To die by the sword you helped forge. Hey, go fuckers! Kecske baszók! Ő ki? The games are over. Eljött a lovasság! Megjött a bácsi! Állj neki! Ez lehetne Will is, nem? Megjött a bácsi. Megjött a felmentőség. Engem folyamatosan elintéznek, basszus. Na, és most jön még csak a bemutató a játéknak. Jaj. Eltemetik őket. Ó, te ez a... Ő a malmos asszony, igaz?
Szia Csaba! Neked is ismételten szia! Illetve szép napot, jó hétvégét! Biancával? A kocsmás lányjal? Most jöttünk ebben nagyobb városkába. Ja, egy kicsit nagyobb. Ő se érte túl. Megtaláltuk. A kocsma előtt. Csak te ez a érte túl, aki itt most... Jézus, tényleg ez. Gondolom ez egy álom. Rossz helyen vagy, rossz időben. Henry, help her! Mi a fasz? Bejöttél? Mi a faszom? Hát egyre a HP-n, bazd meg. Hát basznak az álmomba. Szerintem így meg kell halni, nem? Do you need some help? Jézusom. Henry, there's work to be done. Ő még itt van, igen. Nagyon szépeket álmodunk. Wake up, Henry. It's past sunrise. Henry, can you hear me? Get up, Henry. Wake up. It's a new day. Henry, can you hear me? Hallelujah. I thought you'd never wake. Were you having a nightmare? Nem, minden oké. Teresa? You still have a fever. Uncle won't be pleased, but you'll have to stay in bed. Where am I? In Skalitz? Ez már más. We're at my uncle's mill in Ratay. I didn't know where else to go. What happened? You don't remember anything? I suppose that's not surprising. I found you in Skalitz after those bandits attacked you. I thought they'd done for you, but you were still breathing. Why in heaven's name did you go back there? It was madness. They slaughtered everyone who didn't run. My parents, I wanted to bury them. I had to... Don't worry. I took care of it. Thank you. Any good Christian would have done the same. Now sleep. You need your strength back. Na, pár napot végigalszunk. You're awake. Good morning. Vagy estét. It's near midnight. You've slept all day. Oh.
Oh, I feel like a horse fell on me. The beating you took was worse. But at least the fever's broken. How did you manage to save me? You were lucky. I was in Skalitz and I saw Zbyszek and his thugs. I tried to distract them, but it would have been no use if those soldiers from Tamburg hadn't arrived. They were searching for you and scattered the bandits. Hmm? Searching for me? Yes. Lord Divish sent them, led by Captain Robard. So tell me, why is a lord of such high standing interested in a blacksmith? Sir Divish promised Sir Radzik he'd look after me. But as for why they should care, I've no idea. What in the world were you doing in Skalitz? Waiting to die. What? They killed my brothers, my family, my friends. They're all dead. All of them. Everyone I ever loved. They killed one of my brothers in the mines. After that, what did I have to live for? Don't say that. There's always hope. No, there isn't. But it doesn't matter. I'm a different person now. Gondolom. Oh, I'm exhausted. I'm not surprised. I'll bring you water and something to eat. In the meantime, rest. You're still very weak. Hát oké. Good morning to you. How's the invalid today? Ugh, haven't felt as good as this since they lashed me to the wheel and quartered me on the town square. Got your sense of humor back. You must be better. My uncle will be glad to hear it. I had a job persuading him to let me bring you here. If you'd lain around much longer, he really would have dumped you on the town square. You can stay until you find somewhere else to live, but my uncle will want payment for taking you in and caring for you. Azt már tudjuk, hol vagyunk, nem? And this is your uncle's house? We're in Ratay Mill. My uncle's miller Peshek. He took me in, and I talked him into taking care of you too. I've been lying here long enough. Uncle will be pleased he's one mouth less to feed. But are you truly well enough? Well enough to do what has to be done. Where can I find Sir Radzik? He's in the lower castle in Perkstein. He's a guest of Sir Hanush of Leipa. But someone like you can't just walk up bold as you please and demand an audience. I know Sir Radzik, and I didn't bring him his sword as I was supposed to. I must see him. If you insist. But you need to speak to my uncle first. You've been in your sickbed for over a fortnight while he paid the apothecary to tend to you, and for medicine. That's a good deal of coin you owe him. I've been lying here 2 weeks. My God. Better a fortnight in bed than an eternity in the grave. If it weren't for my uncle, you wouldn't be here at all. I owe you both my life, and I'll repay my debt. You have my word. All right. But before you go to town, you should eat something. You're still weak. There's food on the table for you. Jó, átköltöztünk ide. Hey, youngster, come here. Hát most keltem föl, bácsi. Még egy bácsi. Bosszú. Szerintetek megvannak a cuccaim? A faszt. Hát mennyi mindent lootoltam. Itt vagyok 200 pizsomába. Ez komoly? Áj, bazd meg. Jó, kb. Eddig játszottam a játékkal 3 évvel ezelőtt. Gyors utazási pont. Mik a feladatok? Fők a jó tolvaj. Igen. Ez ilyen mellékküldetés, bosszú. Jelenlegi célkitűzés. Ébredés. Menj pizve, hogy... Mi az, hogy bosszú? Hú, de sokat. Valami rövidebb? Itt van. Szerez vissza apakardját, talán meg... Aha, jó. Vissza kell majd szerezzük. De gondolom nem egy szállt pizsomába. Milyen mellékküldetés most?
Jó, köszi. Van ilyen csípuhi. Együnk. Úgy. Szóval melléküldetést ad, és akkor itt az ágyam. És akkor van malom? Üzemeltet, vagy mi az Isten ez? Pillanat, szabad ne felejtsd. És még mindig csak ekkora helyen voltunk a mappon. Oh! Itt vagyunk teljesen lent a mappon, ahogy látjátok. Viszont itt van ugye a mi kis falunk. Ugye itt kezdtük. Egyenes, az nem tudom mi akar lenni. Itt van Tamberg. És itt a kettő közt hát, van egy kis terület még. Elfelejtette a szalát, igaz? Nem tudom kinyitni. Nem valami malomnak tűnik. Jó, akkor beszéljünk. Tényleg egyszer pisonál a hajót, bazd meg. Mezitlábas csóró. Elnézést. Cuccaim nincsenek valahol meg? Már elnézést. Kádra van szükséged. Aha, mindjárt bemegyek a vízébe. Itt van minden cuccom! Add már ide! Vedd el az egészet! Viszem az egészet, bazd meg! Nem is volt ilyen feladat, hogy vegyem ki, nem? Vagy volt ilyen feladat? Bandás. Na itt van Bianca gyűrűje. Na már fel is öltözök. Fejsze. Nemes cipő. Melyik csizma a jobb csizma? Ez itt egy kérdés. Nemesi cipő. Védelem. Aha, védelem. Jó, az a jobbik, jó. Szűk harisnyagatja, az biztos, hogy kell. Vadászfasz. Igen, zöld. Az csak egyes. De, aha, jó. Itt lehet látni ugye statokat. Viszont így hangosabb vagyok. Meg jobban is észrevesznek, de mindegy. Ez is kell nekem. Várjatok, ilyenkor valamit szerettem, nem? Ez 1-es védelem, ez 4-es védelem. Akkor inkább ez legyen rajtam. Ilyenkor van fent, vagy ez is, elnézést. És akkor elmélete fel vagyok fegyverzve, igaz? Rossz minőségű nyilvessző. Oké. Szóval, itt vagyok, itt tudok menteni, igaz? Akkor beszéljünk Radicsal. Nem Radicsa, bocsánat. Hogy hívják? Küldetésnapló. De! Adzik. Oké, menjünk. Nézzük meg a hatalmas kastélyt. És hol is vagyok? Ki is vagyok? Mi is vagyok? Ez jó nagy kastélynak tűnik. Még egy picit éhes vagyok. Ez még egy perckét.
Itt van gyors utazás. Beszéd. Pesek. Aha. Az melyik küldetés, ugye én ezt követem. Főküldetés. Jól néz ki a válfal is. Halt! Who are you and where are you going? I'm Henry, son of the Skalitz blacksmith. I'm going to see my liege, Sir Radzig Kabila of Dvoyets. Of course you are, lad, and I'm the Pope. What do you want from his lordship, and what makes you think he'll see you? I may not look the part, but I know about honour and duty. And mine is to tell Sir Radzig what happened to the sword he commissioned. All right then, go ahead. It'll be your skin if Sir Radzig isn't pleased. Bebocsájtást engedtem. Most miért támadjak meg mindenki, pláne ugye őket? Na maradj ide, én elvesztettem. Jó lehet ilyen acukába tűz a napon dekon, nem? Tábor. Hello? Jó nagy az a vödör. És ez maga a kastély? Ott meg a falu? Vagy város inkább ez? Jó néznek ki a lovak, vazzeg. Would that be the smith's son, Hal? On my soul, it is him. What are you doing here, lad? We thought you were done for. Bocsánat, sietek. I must speak with Sir Radzig. Is he here? He's in the palace with Sir Hanush of Ratai. They're feasting in the Knight's Hall. What do you want with him? My father made him a sword. He asked me to deliver it to Sir Radzig. I don't see any sword. No. Bandits attacked me and stole it. I need to tell his lordship what happened. And then I'm going to find the sword. Of course you are, Hal. Good luck. Thanks. Most nem azért, de én nem engednék be senkit. Nem hiszem, hogy igen, ez így volt, nem? Menj a nemeshez, beszélj vele. Csak úgy. Ide kell nem. Hello? Ilyen csak a nemeseknek volt. Angol WC előtti korszak. És mit használtak a használat után? Hol megyek? Ide? Nem ide. Ez a konyha. Hát hol van? Oh. Akkor egyre följebb. Your Graces, I have to tell you in all seriousness that this land of ours is in the shit. Csak egy picikébe. Deep fucking shit. Don't you agree? I might not have put it as eloquently as you, Hanush, but I've been driven out of my own castle, so I'm hardly going to disagree. Indeed. But Pirkstein is yours for as long as you need it. There's room enough for your men and you here at Rattay, and I'm sure my ward won't have any objection to me lending you his castle. I'd be honoured. Pirkstein is at your disposal as long as you wish, Your Grace. Just as well you have another castle at the other end of town, eh? At any rate, I'm beholden to you, Sir Hans, and to you, Sir Hanush. I don't like to speak ill of your people, Sir Radzig, but, well,
There's no love lost between the townsfolk and the refugees. There's been talk of criminality. No, they'll have to get used to it until the situation's resolved. But when will it be resolved? And what on God's earth is this war even about? Mint a kicsit tittes lenne, nem? Sir, I don't understand it. You aren't alone, Father. I believe Sigismund's original intention was to persuade Wenceslas to accept the imperial crown and to leave the rule of Bohemia to him. Who could blame him? I know Wenceslas is a friend of yours, Radzig, but even you have to admit he brought it upon himself. I can't deny the king neglected affairs of state for other pursuits. There is a need for order in the land, but I don't think the lords who sided with Sigismund realized just what Hungarian order looks like. Hungarian order? What concerns me, sir, is how a good Christian could resort to such brutality. To give him his due, I don't think he expected the lords of this country to stand behind the king. But thanks to him, we're tearing ourselves apart, and now he has to get things under control. But why in God's name does he have to use those barbarians? Money is the root of all evil, young sir. Wars are costly, and this one has dragged on for a year. Sigismund ran out of coin for knights, so he recruited those whore sons that settled in Hungary. The less he pays, the more they make up for it with plunder. That's why he attacked us. He was after our silver. What are you doing? You've no business here. Clear off. Wait, it's Henry. Henry, who disappeared after I clearly ordered him to remain at Taumberg. I'm sorry, sir, but I had to bury my parents. Had to? Do you think you were the only man who lost someone there? But the others listened to their lord. And it wasn't just your own life you nearly threw away. So Robard and his men risked theirs to save you. I'm sorry, but I had to. Oh, there you go. When you have to, Radzig. Your father was a remarkable man, and your mother, she was remarkable too. They deserved a Christian burial. Did you manage that at least? No. I was attacked by thieves. I wouldn't be here now if it wasn't for that girl. Girl? The miller's daughter, Teresa. The miller's daughter saved you from the footpads? Oh, there's a tale to tell your children. I owe her my life. She distracted them and then brought me to Ratai. But without Sir Robard, we'd both be dead. Oh, that's what I call a good woman. Hang on to that one, lad. Still, it's a great shame your parents are buried in unconsecrated ground. That means purgatory for them. Be quiet, Friar. I didn't invite you here to eat me out of house and home and deliver a sermon while you were doing it. If you're so concerned, Father, maybe you should save the innocent souls of these fine Christians yourself. Go to Skalitz and consecrate their graves. I assure you, if you're killed by bandits, your soul will soar straight to heaven, as long as someone buries you in consecrated ground first. If there's anything left to bury, that plump carcass of yours would be quite a feast for the wolves and the crows. And one skeleton looks much like another, so how would we know which were your ordained bones or those of Sigismund's Tartars? Be that as it may, why have you come here? I must get your sword back. Sword? My sword hangs here at my side. No, the sword my father forged for you. One of those thieves stole it from me. They almost killed him and he already wants to go back. Takes after his father, I suppose. Lad, I've lost a castle, a village, silver mines, and a good half of my subjects. Why would I miss one sword? Because it's the last one my father forged, and I promised him I'd deliver it to you. I understand. I'd feel the same way. But prudence is the better part of valor, and a dead man keeps no promises. Aye. The woman had to save his fat from the fire, and now he wants revenge. What kind of fool are you, boy? He's no fool. Henry, you have courage, but you need training, arms, a horse. Or do you mean to beat this thief at dice? No, sir. Please, take me into your service and give me the chance to learn these things. The gall of him. Fled from the enemy, disobeyed your orders, duped Sir Divish, lost your sword, put Sir Robard in danger with his actions, and now he wants a promotion. Sir Capon's right. What you say is certainly true, except for fleeing the enemy. You would have run as well, believe me. Henry's earned some punishment, but how do you punish someone who's already lost everything,
Courage and blind obedience are good qualities for a soldier, but a wise man also appreciates loyalty, perseverance, and determination. Besides, that was a fine sword that his father made. If he thinks he can get it back, I won't turn it down. My lord, he's a peasant. You can't make a squire of a peasant. Why not? Someone made a priest of a pig. He isn't a peasant, father, he's a blacksmith. Kurva jók a szövegek. És annak a Kovács az volt a... Yes, I would. You won't regret it. I probably will. I'm doing this for your father, lad. Don't it disappoint me. Oh, fortune has finally smiled on you today, lad. Make the most of it. Now that I think about it, Sir Hanush, the boy needs training and experience, and you need spear carriers. That's true. The bailiff is always complaining about your people making trouble in the camp. Maybe one of their own among the guard might help. It might. In any event, it will prove valuable experience. But let's be clear, you're the one paying him. Captain Bernard, see to his training, and then send him to the bailiff. Yes, sir. And don't spare him. You can rely on it, sir. Don't forget, Henry. Don't disappoint me. I won't, my lord. Hát ez egy hosszú beszélgetés volt. Lettai torna hetente egyszer kell megjelenni és jelentkezni a... Előadás beszélve lehet a felső udvar. Aha. Jó. Keményen edz. Könnyedén harcolj. Menj a gyakorló... Oh, jó. Hol megyek? Pillanat. Oda! Itt az a világ végén van. Nem baj, legalább látjuk a falut. Falut, város természetesen. Ezt nem lehetne elvinni, ez tetszik. Ez már ilyen full losló. Full extrás. Kurva jól néz ki még mindig tényleg a game. Hiába 6 éves. Kicsit ilyen medieval dinasztiás feelingje van, nem? Be merciful. What am I to do? A poor wretch. Ez is városi asszony. Aha, hol megyek? I could do with a bite to eat. Ja miért? Már megint éhes vagy? Hát most tettünk. Jó napot kívánok. Tetszik különben tényleg az, hogy ilyen nagyban van a honosítás. Kettles for water, baskets for goods and torches for the night. I have it all. Ha itt lehet... Pék! A péknél van... mi a tököm az? Elnézést! Jesus Christ be praised. Neked is! Figyelj! Hatta jó. What kind of governor is Sir Hanush? He's strict but just. Thank God for him. You don't get mixed up in nothing like that Sir Radzik, so you don't see no one attacking us. Okay. What's life like in Ratai? Good. Or it was till them refugees came. Still, we're better off here than most places. How do the Ratai folk get Nem on túl with jó. the refugees? Don't even talk to me about it. I wish that rabble was gone. I know they've met with misfortune, but here they do nothing but thieve and make problems. Kicsit a mai világ gondja emlékeztet az a játék. Have you heard anything about the Cumans in Sigismund's army? Don't talk to me about that fucking rabble. A soldier was saying in the alehouse them barbarians impale people on spikes, rape women. They hold nothing sacred, the filthy heathens. Oké. Figyelj, van pár fejszén. Na várjatok. Ja, venni,
Mit tudok, mi van nála? Van, de barna vacak, egész, a védelem az hol van? Vagy nem is látok. Védelem, ez lehet a védelem, az egészség. $150, szép. Bogáncs, bor, széka, etőgomba, fákja, finom bor, fokhagyma. Jó kis fokhagyma spiritus. Bocs. Az mi? Súly, ivóvíz, kamilla, káposzta, van itt minden kutya fasza. Nyúl! Nyuszi. Olcsó bor. Holbáncfű, pisztánk, aha, jó. Én eladnék dolgokat. Ezt nem akarom eladni Bianca gyűjét, amit lehet látni, hogy gyűjt, ami nálam van. Fejsz. 1,4 lehet csak eladni a fejszét. Hővezek. Kaját nem akarom eladni semmiképpen, ezt is eladom, mert jobb cuccaim vannak. Eladjuk mindet. Hogy a tökönbe? Így. Sült kacsacomb. Én mindjárt tönkre menj a sült kacsacomba, akkor sült kacsacombot kell, hogy kajáljak, már elnézést. Szűk harisnya se kell nekem. Többit azt meg kéne tartani. Jelenleg. Oké. Úgy. Ja nem, kosárban elnézés, eladás. Zárj le az üzletet. Let's talk about the price. Naturally. Bazd meg. Jó. 10. Mennyit kapok? Várjátok, most így többet kapok, igaz? Így adom el olcsóbban 8,5. Fogalmam sincs. What do you say to this? You won't convince me with that. Aha. Jó. Akkor szó szerint a kap az, hogy mennyire tudom eladni. 10,5-öt hajlandó fizetni. Jó, hát akkor 10,5. I'll go for that. Jó. És akkor említek van pénzem, igaz? Na van 15-ön. Eszek kis sült. Brooms for your house. Rakes and hoes for your field. What else do you need? Nagyon fontos dolog, fiúk, lányok. Ami már vörös színű, mármint kaja, abban már ne egyetek, mert az már mérgez. És mérgezést kaptok. Let's have a word about the price. Naturally. Here you are, with a little top up. Thanks 1,000 times. És ilyenkor megy le a HP-nk. Tökéletes. És ha valami jót is eszek, akkor nem eszek közömbös? Esetleg. Ezek is répát. Ha nem. Írjátok, vannak főző könyvileg, ez mi? Nem tudom, megiszom. Mi vagy ez tőlem? Ja, ittam egy potion. Na de kurva jó. Itt a pék.
your change. I'm always glad to serve you. Wow, az mi? Lepény? Édes palacsinta. Hello? Tej. Wow. Na hát ez már város, basszus. Na itt a lényeg, az ivó. Jó napot! Lehet, hogy este kell visszajönni. Most mi van itt? Hello? Good evening. Ha már este van. Csend, alnyat, éle és más mítoszok. Aha. Finomból. Főt. Kis lóhús. Talán lehet venni kajákat. Válpéknél is. Szeszasztisztalok, szalámi. Sült kacsacomb. Sült csirke. Tolma zapkás. Aha. Jó. Köszi. Nem tudom, hogy merre kell menni. A vad... Milyen vadász? És mi kezd besötétedni, bazzeg? Azt tudom, hova megyek. Ó, itt van Kovács? Ez mi? Templom. Ja, itt a nemes. Sir Hanus. Üdvözlet! Jó napot! Bejöhetek? Hát itt nem. Good day to you. Ezek már voltak. Ó, tud javítani dolgokat. És mit lehet tőle venni? Ácsbat, édes, mint a kis, fejsze, bunkóbot, katonai patkó, fejsze, favágó fejsze. Aha. Ha azt nézzük, hogy van 17 hetem, itt vannak a már cuccok, basszus. Szép. Sebzés, 41 sebez. Az szép. Aha. Elnézést, javítani is tud, igaz? 36-ba kell javítás? Védelem, ez 4-et ad. És nem akarok mindent elkölteni, de hát javítani is kéne a dolgokat, ugye? Igen, válasz ki, az nem, zárd le. Zárja le, alkudjunk. I'd like to discuss the price. Sure, why not? Minél olcsóbb legyen. Nincs sok pénzem. Mit szólnál ehhez? Since it's you. Well now, a little more and we'll shake on it. Ó, bazd meg. Akkor legyen a csúszka. That's a sum I can live with. És akkor megjavította?
100%. És mennyi pénzem maradt? 6,7. Jó. Hú, de jó lesz. További szép napot. Megyek tovább valahová. Hú, mi van itt? Jó napot, én csak itt áthaladok. Valci lenne, akkor itt lehet megküzdeni. Itt is van gyors utazás. De most énekelnek szerintetek? Vicces, vicces. Nincs annyi pénzem, mazzeg. Üdv ismét, Will. Mi volt ma az ebéd? Vagy kiné mi voltak az ebéd? Vagy mi a fogás? Jó nagy ez a kastély is. Nem csak a medieval dinasztia emlékeztet. Nem is tudom. Vajdahunyadvár? Vagy melyik kastély? Vagy visegrádi kastély? Vagy... Olyan, mint a tényleg, ha Magyarországon lennénk. Hoppá, mindent mentem neki. Bozótanak. Ez a városfal, meg minden. Régebben voltam én valami ilyesmi helyen. Aha, itt is van. De el kell beszéljünk. Itt vagyok. My respects to you. Can I ask? Thank you. That's all I wanted to know. El ne menjen, alapkiképzésért jöttem. I'm here for training. Yes, you're that boy Sir Radzik said. Nem vagyok fiú. Én férfi vagyok. Yes, that's me. Let's get to it then, since that's what Sir Radzik wishes. And because you've never held a sword in your hand before, we'll start with something simpler. Én mindent tudok. Már elfelejtettem mindent, de attól én mindent tudok. Ütni, vágni, aztán jót szakad. My father was a blacksmith, so I've learned a thing or two. Fine, we'll try something more advanced then. Take care now. Ja, bazd meg. Very well then. Let's see what you're made of, lad. Come at me and don't hold back. Ne fog vissza meg a szabad küzdelem. Akkor van. See, I lure you, then attack unexpectedly. Good strike. Hát agyon be a fakáddal, bazd meg. Rúgni lehet? Ja, védelem. Adj neki, adj neki. Hú, bazd meg, mi a fasz volt? Anyádat, hát nekem jön el lefejjel. Stamina, stamina, stamina! Gyere, kurva anyádat! Gyere, gyere, gyere! Gyere, mutasd mit tudsz! Gyere, köcsög! Gyere, gyere! Fine. That's enough. I have my work cut out, it seems. That's life. Let's try something more advanced. When in combat, keep an eye on the space between you and your opponent. That is your space. Try to attack from the side the opponent will find harder to block in time. If I'm holding the sword raised up, do an uppercut. Nem mozgatja így a lábát. Let's try it. You strike a few times at the side where I'm not holding my sword. Hova üssek? Wrong! Damn it! Nice! Not bad! Not bad!
Very good. Well done. Very good! Right. Lesson 2. Everything you've learned about blocking is wrong. Tényleg? When I cover, I can simply fend off your blows with my sword and gain control of the space between us. But it's better not to control just the space, but actually your opponent's weapon. Attack, and I'll show you. Mi ez a lábmunka? Támadás tanár ellen. Anyádat. All right, that will do. Now you. The trick is to stay in your stance. As soon as I start to attack, you block. The move knocks the blade aside. Jakú. No, not like that. You mustn't hold the sword there. You have to move along with the attack. Again. Too soon again. Hogy még túl korán? Ja, amikor zöld! Bazd meg, ennyi minden figyelni. Very good. Mondtam én, hogy a játékban a harc az eléggé komoly. És ez még mindig az alapok, basszus. Elég sok minden kell odafigyelni. Amikor az a zöld pajzs jön be ott középen, akkor kell a blokkolni. Concentrate and block just at the moment I start attacking. I'll strike you from above each time so you can see it well. Nagy elpapa. Very good. Itt van Will. Not bad. Not bad. Legyőzzük Willt. Gyere, mutasd, mit tudsz. Nice. Good, good. Now let's try it at full speed. You probably won't succeed, but that's normal at the start. You must train. Let's go. Mi van? Oh, kur... Anyád? Anyád? Csak blokkolni kell? Gyere, bazd meg, gyere. Gyere, bazd meg. Captain Bernard. Wait a while, Henry. Se teszi a fokhaggyát. Greetings, Sir Hans. What brings you here? Not the same as holding a hammer, is it, blacksmith? It's Sir Radzig's orders. I know. I'm actually here to train at the archery range. My hand's grown heavy lately. You don't mind, do you, Bernard? Not at all, my lord. Good day to you, blacksmith boy. Try not to hurt yourself. Kap be! Ebben nincs pisztoly, te mindenhol pisztolyt akarsz. Leading the opponent where you want him. There's one more way to evade a strike. Simply step aside, attack, and I'll show you. Hogy álljak félre? Támad meg az edződet, hogy lásd a technikát. És hogy állok félre? All right, try it. It's important not to move too soon. I'll see where you're going and hit you. But the same will happen if you move too late. I'll attack slowly now. As you see me, raise the weapon, jump aside. It'll throw the opponent off a bit, and there's your chance. De hogy? Nice. Szó szerint ugrok? That's it. Bazd meg, ugrani kell tényleg. Na jó, ezt bekaptam. De hát nem tudtam hátraugrani. Anyádat hát. De hát kétszer megvolt, most mi a tökön van? Kitérés, mozdulj oldal vagy hátra. De hát nem tudok hátra, kicsi a hely, bazd meg. Well done. Fine. Now try it a little quicker.
Try and get used to the rhythm. Never take your eyes off your opponent. A próbáld a ritmus kitér támadás előtt, hogyne bazd meg. A anyád? Anyád? De kicsi a hely, bazd meg, nem tudok hátrá menni. Én nem tudok mozogni, bazd meg, hát be vagyok ide szorítva. Úgy várjatok. Mi a faszomba? Mit csináltam? Nem egyszer... Bazd meg, agyon csapkod. Hát a kurva anyádat, bocsánat. De hát itt van a mögöttem a kurva kerítés, hát de hogy menjek hátrább. Anyádat üsd! Bocsánat. Tehát mozdultam, hát tettek én, hogy elért a vasvelláj. De gyere a valagamba már. Very good. Aha. Well done. And the last thing for today, a trick. You raise the sword to force your opponent to block, but then change the direction of the attack at the last moment, and the opponent won't even know what hit him. Try it. Draw back the weapon, then change the attack zone and strike, so I don't have time to react. Mi van? Készül fel támadás a lenyomatartól. No, that's not it. Bocs, de ezután vált zónát is engedett. Let's go. Very good. Mi a fasz csináltam? Very good. Hogy gyerekek, ti ezt értitek? Wrong. Not bad. A képemben van az... No, not like that. Anyádat. Táncolunk? No. Ne. Good. Wrong. Táncikálunk fakádokkal, bazd meg. Good. Well now, that wasn't too bad. Maybe we'll make a soldier of you after all. But don't get cocky. You have to train hard and persistently. You might have talent, but talent alone won't do. Practice. Whenever you've got nothing better to do and you're in the mood for it, you can come and train here with me. I can teach you something more when you're up to it. Don't leave yet. Sir Radzig also wanted me to teach you archery. Come with me. A pillanat, mi van? Még lassítva sem tudnál legyőzni. Ho-ho, te nem tudnál engem. Hát ügyes is vagyok. Ja, táncikálunk össze-vissza. Nem, ebben a játékban nem egyszerű harc. Tegyük hozzá. Na, most hol megyünk? Nem mehetnénk gyorsabban? Mindjárt leszáll az éjszaka. Ja. Majdnem a földön húzza. Hello? Ó, itt is van... Ó, mind a két oldalt van kocsma. Itt még nem voltam, igaz? Ez egy másik kocsma.
Jó, mehetünk, itt vagyok. Hello! Aha, itt vagyunk lent. Jó, szólj, ha itt vagy, addig én ide jövök. Let's see then. Take this bow, go and stand in position over there, and we can start. And another thing, put on this arm guard. Without it, you could flay your forearm with a bowstring, so be sure to wear it. Thank you, Captain. Save the thanks, and get in position. Now concentrate. A bow ain't exactly the weapon of choice of a knight, but it can come in very handy. You've got two bandits coming at you from a distance. You shoot one in the eye, drop your bow, and draw your sword on the other. Emperor Charles, God rest him, encouraged his subjects to learn archery. He even organized contests in Prague. But you wouldn't have gotten far there. You're holding the thing like a piece of firewood. But enough talk. There's the target. Try and hit it. Húzd ki az Draw the íjat, bow, aim, kettes. and release. Try to get a feel Tartsd for a the hímesző rhythm. betöltéshez Inhale on és the draw, engedd el hold your lövéshez. breath Vigyázz, for a moment, szállóképes then időben, release the string. megszakíthatod a lövést. No jerky movements. Just let the string slide out of your fingers. Ne ángatozzál! To draw it back more. It's all one movement. The arrow aiming at the target. Tessék, Will, itt a snipered. Shoot away. What you have there is a training bow. The arrow drops quickly. Once you've trained a bit, you can get yourself a better one, and then those arrows will fly so fast you won't see them. Don't forget the arm guard. Once you've mastered the bow a bit, you won't need it anymore. Jó. Nem tudom megnyitni a... Na mindegy. Elővettem. Well, that was awful. I didn't imagine a village yokel like you would have much skill, but you failed to meet even my low expectations. I don't know why you're wasting your time, Sir Bernard. Nothing will come of him anyway, and at the first sign of trouble he'll run away like any other cowardly peasant. After all, he's done it before. What did you say? Calm down, boy. Keep in mind who you're talking to. A braggart who was born with a silver spoon in his mouth. Now, you've really done it. You'll go to the stocks for that. Calm yourself, Sir Bernard. If the blacksmith boy feels he can prove himself, then let him try. Do you think you can beat me? Most nem az idején, csak elővettem a nyílveszőt és vége volt. Nem is tudtam lőni. Very well. If you defeat me, I'll give you my bow. If you lose, you'll have to pay up. Do you even have any coin? I don't have enough. Then you'll owe me or work it off. Let's get to it. Mi a fasz van? Mi a fasz van? 7 nyílát lősz a céltáblán, 3 pontot, a középső... Most mi van? És hol a célkereszt? Vazzeg! Van rajta. Hát nincs olyan célkereszt, basszus. Komoly? Majdnem megvolt. Fasz! Fasz! Miért nincs olyan célkereszt? Ez majdnem megvolt. De hát itt... Ez az! 4 pont! Ezt csináld utána, möcsi! Lehetek még, vagy most mi van? Ó, pont a közepébe! Mindegyikben lőni kell? Hoppá! Na, mi van?
Kifagytam. Mit csináljak? Nem tudok mozogni. Ide vagyok szövegkülve. Én meg vagyok. Most mi van? Az 10-es védelem. Aha. És mi van? Nem adtam valamiről, vagy most mi van? Why are you creeping around like a footpad? Az meg volt. Én most ide be vagyok szorulva. Nem tudok sem menni, sem. Meg már nincs nyilvesszőm. Most mi van? Mit kell csináljak? Be vagyok ide szorulva, nem tudok mozogni. Let's see then. Take this bow, go and stand in position over there, and we can start. And another thing, put on this arm guard. Without it, you could flay your forearm with a bowstring, so be sure to wear it. Thank you, Captain. Save the thanks, and get in position. Now concentrate. A bow ain't exactly the weapon of choice of a knight, but it can come in very handy. You've got two bandits coming at you from a distance. You shoot one in the eye, drop your bow, and draw your sword on the other. Emperor Charles, God rest him, encouraged his subjects to learn archery. He even organized contests in Prague. But you wouldn't have gotten far there. You're holding the thing like a piece of firewood. But enough talk. There's the target. Try and hit it. Draw the bow, aim, and release. Try to get a feel for the rhythm. Inhale on the draw, hold your breath for a moment, and then release the string. No jerky movements. Just let the string slide out of your fingers, as if you were about to draw it back. Ő ezelőtt nem lőtt, igaz? Vagy lőtt? Nem, most oda megy. Szerintem bebágolt a játék. Don't forget the arm guard. Once you've mastered the bow a bit, you won't need it anymore. De igazán elmondom nektek, most tudok mozogni. De most mozog a srác. De miért nem is lőttem? Ja, várjatok, lőnöm kellett volna még... Várjatok. Nothing will come of him anyway, and at the first sign of trouble he'll run away like any other cowardly peasant. After all, he's done it before. What did you say? Calm down, boy. The braggart who would... Calm your... Any time. Very well. I don't have... Then you'll... Nem akarok versenyezni vele. Nem, ez volt előbb is. Most lő? Nem, szerintem bebagolt a játék, előbb nem lőtt a srác.
Betegyük hozzá, hogy én se lőttem a próbánál. Ha, látjátok? Most ott van az, hogy mennyi pontja van, és még hány lövése. Kösz! Én nem szoktam magam lámból lőni. Én nagyon jól célzok, jó? Oda nézd, már is van 5 pont, vagy nem, 3 pontom van. Vagy nem, 1 pontom van, vagy fasz se tudja hány pontom van. Oda nézd, hát legyőzöm a kölköt. A nemes ficsult. Látjátok, én vagyok, ha 5 pont, ja de neki van 11, jó, de én még lőhetek. Ez kicsit magas volt. Ott van! Pont a közepébe, ezt nyáld utánam, Bill. Vagy bárki más. Na, jaj. Döntetlen! Congratulations, Sir Han. Nicely shot. Thank you, Bernard. It seems I get to keep the bow. So, blacksmith, you know your place now, or do you need more reminding? Sir Hans, is this necessary? Sir Honish has already had words about you fighting with your subjects. He explicitly told me. I know what he told you. You can just tell him I didn't listen to you. So what's it going to be, blacksmith? If we must. Excellent, then let's go. Döntetlen. Ez szerintem bebágolt a játék, előtte nem lőtt egyáltalán. Jaj, anyádat! Anyádat! De ez már vaskad! Gyere, kurva anyádat! Te vagy a szar! Apát, faszát! Nincs szaminám. Take that! Jesus Christ! Fuck this! You call that combat? Anyád? Kettész csiszcskázlak. Na gyere, bazd meg, gyere, gyere. Gyere, köcsög. Anyád? You going to cry now? Anyád, te fogsz sírni. Bazd meg. Na. You call that? Mi volt ez? Gyere. Ez az, gyere, bazd meg. Gyere. Oh dear. Agyonváglak, te szemétje. Gyere ide, bazd meg, gyere. Agyonváglak. Gyere, bazd meg. Jó vagyok, bocs. Üsd, vág, ne sajnáld! Állj neki! Aj, bazd meg. Bazd meg. Stamina! Hát hasba szúrtam! Gyere, mutasd meg, tudsz. A kurva szádat! Well, we're even then. It looks like I get to keep my bow and you your groschen. I suppose I should give you credit for taking on my challenge, despite your limitations. Thank you, sir. Godspeed, blacksmith. And don't worry, this isn't the last time we'll meet. We'll have more fun like this again soon. Hú, bazd meg. Igen, ezt
Mondták szórakozásnak, basszus, hogy karddal üssük egymást. Szúrjuk le egymást. Jó. Hú. Keményen edz. Beszélj Bernard. Te vagy Bernard? Igen. You better hope his lordship hasn't taken it badly. Hogy legyőztem? He shouldn't have challenged me. Careful. You might be under Sir Radzig's protection, but you'd be wise to stay on good terms with the other noblemen too. Now go to the rathouse. The bailiff's waiting for you there. All right, Captain. A döntetlen is jó, na! Miért kell mennem a végrehajtókhoz? Nagyon megvagdosott? Kicsit megvagdosott, igen. Keményen ez. Jelentkezz a bírósági végrehajtónak. Már megyek is a végrehajtóhoz. Áj, basszus, mennyi pénz? Nincs pénzem, mi? Nincs, hát. Nem tudok megjavítani semmit. Szakadt hacukába megyek. Hogy ott fogok dolgozni? Én fogom beszedni az adót, igaz? Indeed. I was talking to some merchant from Prague about it, and he said it's like that all over. Why's that then? Well, the roads ain't safe, so they have to hire armed escorts, and them fellows don't come cheap. Az infláció. Aye, they're all over. Damn Sigismund and his bloody heathens. In King Charles's day, we had peace and calm everywhere. Those days are gone. God preserve us. Ja, elnézést. Már munkahelyem is van. Az jó. De szétbaszta a ruhámat, már elnézést. És nincs pénzem megjavítani. Itt semmi védelmet nem ad. Jézusom, meg az a kastély. Nem kapok jó ficut. Én is üdvözletem, jó asszony. Álljatok, mentsünk egyet. Új szint, ivás. Jó vagyok ivásba. Az nézvetek, mi kemény lettem. Képességek. Ide gondolom, hogy pontot nem lehet adni, hanem magától adja a játék, mert hiába vannak itt a pluszok. Igaz? Eddig nem volt olyan tuti, hogy adj ide pontot, meg oda pontot. Milyen Legolas? Legolas tünde? Hát megnéznélek téged, hogy győzöd le. Elnézést, nekem is nincs pénzem. De még célkeres sincs hozzeg. Ez a munkahely. Elmegyek itt van. Ja. Patika. Ez egy patika hely. Jó asszony. Hol megyek? Ó, itt van páncélos. Ingyen lehet páncélt kapni. Itt van szabó. Ez valami alkímia. Nem azért, de olyan sötét van, nem látok semmit.
Csokolom! Van itt van valaki? Hoppá, elnézést! Nem tudom, hova megyek. Álljon meg! Hát beszéljük már meg. Ki taníthat meg olvasni? I'm to put myself under the bailiff's command. Ah, so you're the young man Sir Radzig appointed? Yes. Very well. Sir Radzig asked me to test you a little, and as it happens, you've come at the right time. We've a few disputes to settle. It seems some of your former neighbors have been acting quite inappropriately. I was hoping having one of their own on the town watch might help sort things out. You can count on me, bailiff. You're certainly bold. I like that. Have you been to see Captain Bernard? Mm-hmm. Yep, I never even broke a sweat. You're a bit high and mighty, aren't you? Well, anyway, you're going to assist my town guard. Come to the church in the afternoon. Yaroslav the watchman, Nightingale they call him, will wait for you there. He'll show you around the town and teach you a little about keeping the peace. And you need to stop by the armory to pick up some gear. Yes, baby. Ó, vége van, mi hacuka. Jó, szóval akkor helyőrök leszünk. Meló, fizetés, nem jó fizet. I want to learn to read. Who should I go and see? There's a retired scribe in Uzhitz. He could teach you. Csatlakozz az Nightingale... Nem álljatok. Master Bailiff, is there anything of interest going on here? Nothing of interest to me, thank Christ. Okay. Good luck to you. Jó. Nekem még mindig nem tudom, hogy mennyi az idő a játékban. Én nem láttam eddig sehol azt, hogy írta volna a játék, hogy mennyi az idő. Ja, oda kell elmenni, megtanulni, írni, olvasni. Az DLC, nekem nincs DLC-m, az alapjáték van. Csatlakozz a Nightingale-i jelzéshez 11 és 19 óra közt. Aha. Kaptam fizút! Húhú, gazdag vagyok. Elnézést. Itt elméletileg van egy fegyverkovács, igaz? Ön lenne az? Ja, napot! Good day to you. Szerintem este van, de mindegy. Oktató. Néhány. Edzés. Nem akarok edzeni. 832! 2200! Uh, 3800? Hülye vagy? Uh, 3800?
Tud valaki kölcsön adni? Olyan 6000 elég lenne. Később beszélünk. Jó, pillanat, vannak cuccaim, mennyire tudnám megjavítani? Szarrá vannak menve. 41 a javítás, bazd meg. Ja, oké van, jó. 41-et azért nem fizetnék, hiába ad 5-ös védelmet, bár mindjárt kaputtó. Let's have a word about the price. Aye. 12 egész. Ugye kifizethetjük maximálisat, az 14,5. Én mindenki kevesebbet fizetnék neki. Agree? Well, a little more, and we'll call it a deal. Akkor mindenképp a vonal legalább kell. That's a sum I can live with. Gondolom ezért kell, hogy minél jobb legyen a beszélőkénk. És akkor ezen az oldalt föl tudom szedni a cuccokat. És akkor hónap meló lesz. Ez egy kutya? Van nem is egy. Csatlakozok a városi őrséghez, én is testől leszek. Cipész. Aha. Gondolom megjöttem. Csokolom. Hello? I was told to pick up a kit here. Name? Henry. And? In fealty to? Sir Radzig Cobbler. Yes, I've got you. Well, come on in then. Make yourself at home, Henry. If my memory serves me, you're entitled to a helmet, a gambeson, and a club. That's all? You want a kiss and a hug as well? I mean equipment. It's quite enough for patrolling the town. You're there to stop trouble, not start it. Kész egy puszit is? Ezek jobb cuccok? Bunkós bot. Komoly, egy bunkós botom van? Hú, bazd meg. Milyen tökömet kaptam? 5-ös könnyű páncél. Hatos védelem. De kemény leszek. Ez oda ment. Nem szoktam fosztogatni. Na, oda nézzetek, milyen jól nézek ki. Jó. Kéne egyet aludjunk. Milyen gyorsan jutok haza? Ó, van gyors utazás. De jó. Hát ez érdekes volt. Hol az ágyam? Elnézést. És akkor 11-től fogunk dolgozni. 19-ig. Jó estét! Look at you, lover boy.
I'd like to know... That's all. What are you up to? How would you like to, I don't know, come for a walk? A walk? I'd like that very much, but I can't right now, Hal. Give me some time to settle in, will you? If that's what you want. It's not you, Hal. It's just this isn't a good time. Oké, később fogunk sétálgatni. Jó, én ezt elteszem. Van, előttem bunkosbatot, de jó. Alvás és mentés. 11-től dolgozunk. Ez 9 óra. Aludjunk 8-ig. Így legalább lehet tudni, hogy mennyi az idő. És ugye 11-től fogunk dolgozni. Nem akarok tornál menni. Ezt eltennénk? Bocsánat. Mármint a fákját. Nappal nem kell. Együnk egyet-kettőt. És már megyek is. Nyerd meg a tornát, ha tudod. Nem akarok tornát nyerni. Elő a bunkos botot. Megjött a sheriff. És akkor hol tökönbe megyek? Pillanat. Aha, oda föl. Hát igazából mehetünk gyalog is, mert itt... Jó, akkor megyek gyalog. És 11-től kell dolgozzak. Természetesen van még 3 percünk. Főfutok. Lehet, hogy sokáig aludtam. És hogy lehet hallani, basszus, hogy zörögnek a páncélok? Jó, jó. Szerintetek lesz szabad napunk? Van hétvége? Jézusom, már 2 óra játszok. Még szinte nem csináltunk semmit itt se. Ebben a gameben se. Megjöttem! Megjött az új főparancsnok. Na nézzük. Hello? Tudod, ki vagyok? Hol tökönbe megyek? Jobb. Jobb? Oké. Nem, bal, vagy... Hol megyek? Bal. Oké. Ja. Neked is. Templom. Ahaha, inkább azok már te csontjaid. Az enyémek még jók. Bekopogom. Nem voltam a templomnál, nem? Várjatok, nem, ez egy nagyobb templom, én valami kisebb izénál voltam. Igen, most elég itt sétálgassak, vagy valakivel beszélnem kéne?
Elnézést? Nem lehet vele beszélni. Mi volt szó? Templom? Bocsánat, nem fussa. And may the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest. Farewell. Igen. Eternal rest. Most itt kell egész nap mászkáljak, vagy most mi van? Beám feleséget. Aha. Oh! Délután valaki majd jön, akivel kell beszélni. Akkor ezek szerint még kicsit korán vagyok. Vigyázz! Bunkós botommal. And let... Good morning. How does life in Rat Eye suit you? It'd be fine if we didn't have to sleep in hovels and beg for alms. And the bailiff is always on our backs, the bastard. But what can we do? We've got nowhere else to go. Did you find out what actually happened? What do I know? The lords are at each other's throats, but it's us that has to suffer for it. Same as always. I reckon they was after the silver mines, wasn't they? Mint a mai világban is. Fönt eldöntik, többi szív. Nem. Take care now. Na, te is. Through the mercy of God. Rest. Szerintem ezzel szerint túl korán jöttem, igaz? Good day to you. What do you need? Csak ezt lehet megkérdezni, milyen az élet. További jó munkát, amit csináltok.
Ez mi? Hentes! Kezdek ilyes lenni, bazzeg. What in the... Csak én. Akarsz valamit? Good God. What happened to your clothes? If you were robbed, you should report it. Ennyire szarul nézek ki, hogy azt hiszi, hogy kiraboltak? Hát itt dolgozok. Ha városi őr vagyok, haló. God bless. You haven't the sense you were born with. Yes, not. Ja, azért jöttek ki, mert ugatott a kutya. Aha. Dear people, don't leave a poor woman to starve. Sigismund took everything I had, the godless beast. Have some compassion. Mennyi az idő? Bájtal főzde. Ez már Harry Potter, halló. Kakas főzet. Volt fény. Érdekes, hogy mindenkinél vannak izék. Testőrök. Szerintetek meg nincsen dél, vagy 11, vagy mit tudom én mennyi? A templomnál fog válni, de hát én már itt vagyok a templomnál egy évezredbe. Ez a templom. Szavazó van? Nem, vele semmi nincs, csak a helyről lehet beszélgetni. Nem, ma kell kezdeni dolgozni? Most nem azért. 11-től 19-ig. Itt vagyok már 20 perce. Nem lehet beszélgetni. Aj. Ja, mit ért ki a játék? Basszus. Még csak 10 óra 30 pillanat. Csoda, még nem volt ott. Jó, semmi az idő. Ő lesz az? Ugye csak egy dolgozók. Nincs itt senki még mindig. Ugye visszautazok még egyszer, megnézzük, hogy mennyi az idő. 11-től elméletileg lesz itt. Vagy nem, vagy várjátok, délután volt?
Ez, hogy magánterületre léptem, mert nekem mindenhová van bejárási engedélyem. Most van még csak 11, vazzeg. Hú. Valaki délután a templomnál fog várni. Tehát még nincs délután. Ide-oda elutazgatunk, bocs, de hát valakivel jobb találkozni kell. Közben kezdek ilyes lenni. Úgy. Mert már itt van. Mi? Az, biztos. Ő az. Ő az. Istennek. Here I am. My name is Henry. We're supposed to go on patrol together? I see you're kitted out. Ready to get going. I'm Nightingale. Aren't you that lad the mill wench brought here on a cart? Ja, az a neve, hogy Nightingale, bazd meg, én azt hittem ez a... na mindegy. Teresa. Yes, she rescued me. She turned up with Captain Robard and his knights. All honor to the girl. She has bigger balls than most men. Tell me, how did you pay her back? Well, I thanked her. That's not much, is it? You should go and see her when you get a chance. So, how did you end up in the service of the bailiff? Csajszer nagyobbak a tokei, mint másnak. És lehet vele föltölni. Oké, semmi között hozzá. I don't want to be kicking around in the dirt while other men do honest work. You're an eager one, aren't you? Come with me, Henry. We'll patrol the town and then check on the taverns to make sure they lock up in the evening. I'm ready. Oké, menjünk a kocsmákba. I'm supposed to try you out and, with the help of God, teach you something. So I expect you to deal with any misconduct yourself. I'll make sure you don't do anything too stupid. Let's go. This is our church, St. Matthew's. Ha követned kell valakit, nyisd le a... Mi az, hogy nyissam le a tempót? It serves not only as the house of God, but as the crypt of the lords of Lipa, our masters. Pillanat, caps lock. The gravedigger lives right round the corner. Mi van? Our parish priest. A man shouldn't speak ill about servants of the Lord. Én megyek így manuálisan. Caps, mi is csak meg? Pretty big, eh? The bailiff and his hands live there. Melyik a house, a város háza? Ez? The scribe. Carrots that'll make you and the your family jailhouse. happy. You don't want to see the Onions that'll inside, make you not cry, even as a and guard. garlic that'll Naturally, keep we evil have an spirits at executioner bay. too, but he doesn't live in town. That wouldn't be proper, as I'm sure you know. He lives by Gallows Hill, the other side of the creek. This prairie was brand new in autumn, and 2 people have already been rotting on it. The swordsmith lives here. Itt vannak a kivégzések, igaz? Neki miért van kardja, nekem meg csak egy bunkos botom? What the hell is going on here now? Go and check it out, Henry. I don't want you here. Is that manure pile not big enough for you? What are you two screeching about? Stop making such a ruckus. About time you turned up. This filthy beggar thinks. My name is Jane. No one cares what your name is. This filthy beggar thinks she can come and stink in front of my shop.
I want you to get rid of her. Ti mit tennétek? A reklám után folytatjuk, egy másodperc is jövök. Addig le tudjátok írni. Bocs, csoki nélkül nem megy. Must you sit here, of all places? Yes, I do. Why? Folk drive me away wherever I sit. I can't keep walking all day and night. Ez ugye az ő boltja, és ronthatja az üzletet. Neki is mondjuk úgy, hogy valamiből meg kell élni. Ó, basszus. Hát városi őr vagyok. Hogy csak könyörög itt. Kösz, Will! Olyan lehetőség nincs. Nem tudom. I think you'd better go. I'd like to know why. I've got a right to be here. No one asked for your opinion. You'll end up in the stocks if you're not careful. Good man, please don't drive me away. Not another word. Clear off. Wait, I know you. You're Henry, the blacksmith's boy from Skalitz. Your father would be ashamed of you, treating a neighbor like that. I know you have it hard, but if you want to beg, then clear off to the church.
Have you no shame? Sorry, but that's the law. I know. Thank you. I'm glad to see an honest man can still count on the law. Poor girl. But you did the right thing. At least there's peace. Hogy lehet elveszett hírnév, amikor megoldottam? Nem tudtam mit csinálja, becsuktam a szemem, aztán valami lesz. It's a bit of a shithole. Even so, you should be thankful to Zahanush. If the town burghers got their way, your folk wouldn't be let anywhere near the town. And now our people aren't too happy with him. Some fools are even calling for Zahanush to finally hand the fiefdom over to the young lord, Zahant's Capon. Zahant's father... Hé, csokizok, nem ennyi. Kept it till he was an old man. Then he retired from it. First to Moravia, then to eternity. Sir Hanush is managing the fiefdom until Sir Hans comes of age. They're related by blood somehow, the same great-great-grandfather or some such. The time's coming soon enough when the estates have to be handed over. These affairs often end in conflict. I hope we have nothing like that here. De legalább már tudjuk, hogy a templomba lehet koldulni. Kutyi! Ó, de na. Bunkon van. Még nincs vége a mai melónak? This square here, it looks much better during the markets. Then it's filled to bursting with folk from all around. Te ez nem ott volt? Nem szólok én bele. We've also got the baker's shop here, and that mad merchant Wolfram Pruder. Pruder has a pretty daughter, but he keeps her on a short rein, which the young bucks are none too happy about. I heard he even keeps the poor lass locked up at home all day. Én az elején is elvesztettem a fonalat. There's one alehouse here on the market square, the Trader's Tavern. The other's up by the gate. We'll be going there later. Két piáda is van, az a lényeg. Elnézést, hova megy? Ott a bejárat, ott. Let's move along to the inner bailey. Jó, hát menjünk. Miért? Te mit csináltál volna, vagy ti mit csináltatok volna? Elvesztettem egy kis hírnevet. Tehát a munkámat végzem. Itt ez a kisebb templom. Itt volt a nemes. Ez a fegyverkovács. Ez is. Van még egy ugye ott lejjebb. Here's the forge. The blacksmith has some trouble and he's not working at the moment, but his apprentice is standing in for him tolerably. I hear you're a blacksmith's apprentice too. You lot could help if needed, couldn't you? Us? What do you mean? You and your master, or your father, whoever taught you. They... What is it, lad? My father was the master blacksmith. He was killed in Skalitz. Ah, I'm sorry. I didn't know. Thank you. So am I. My papa died not long ago. Of course, it was old age got him. That's not the same, but I know a little how you feel. Már hozza a páltvist. The
Rattay fiefdom is pretty big. Naturally, it starts here by the town and continues along the Sasau River all the way to Kohelnitz. Then there's Gallows Hill, lots of farmhouses scattered around. Neuhof, Merhoyed. Master Smill is in charge of Sir Hanush's stables. He's by far his best vassal. It's all a bit complicated for a newcomer, I suppose. This lord here, that lord there, this exemption here, that right there. Exemptions from exemptions, rights to half of something, so on. It'd take me a year to make head of it. This tower was only half the size when I was a young lad. Sir Hanush had it extended and made into an armory. Ja, itt voltam tegnap. Itt vettem át a dolgokat. Ebbe itt. Ugye most körbevezetnek bennünket, hogy mi hol van. God be with you, Benesh. How goes it? Well enough, Nightingale. It's quiet today. I wouldn't beg, good neighbors, Where's but I'm Moimir reduced anyway? to this. Isn't he I'm supposed from to be here Skalitz with you? and... well, Yes. you know. He hasn't turned up yet. Oh, I see. Now where might he have got to then? I don't know. You don't know, eh? Let me tell you something. When the bailiff finds out Moimir's slacking off, he'll be in serious shit. And being a friend of his, you wouldn't want that, would you? No. So it's better if I deal with it and we leave the bailiff out of it, right? Yes, I suppose so. So where is he? In the tavern. He was thirsty, so he... Went for an ale. We know how that goes. Come on, Henry. Let's go and find Menjek. that idler, and you'd better talk some sense into him. Fúj, hogy neki íramodott. Munka közben nem lehet ütni. Ütni, basszus. Munka közben nem lehet inni. What are Zabálám. you doing here when you're supposed to be on the gate? Move your carcass and don't guard the gate. Not a word. Get moving. You're lucky it was me found out, not the bailiff, or God forbid, Captain Bernard. Out! Hogy elővette a pickafát? Let's have a drink. Ülök. Nekünk szabad ülni? Ebédszünet? That fool got me all worked up. Engemet is. Igen, nem kéne dolgozzunk? Csak az a közalkalmazottaknak a... Melyik csábot? Shouldn't we be on patrol instead of drinking? You're eager, aren't you? Don't worry. Even watchmen are entitled to a break. Except the ones on the gate and the tower, of course. But that's enough about that. Let's not let it spoil our day. Listen, since we're sitting here anyway, how about a little game? Nem akarok játszani. Nem vagyok jó. Nézzük meg milyen játék. Why not? Kártya? May the best man win. Mi ez? Kocka? Vagy mi a tökö? Most mi a fasz? Bocsánat. Sugar, tartsd a kockát. Mi az, hogy tartsam a kockát? Ja, várjatok, hogy van ez a kocka játék? Minél magasabb számnak kell kijönni, igaz? Így, oké. És akkor most... Nem így, mindegy. Just one more thing and we're done for the night. Ringing the end of the day and closing the taverns. Isn't it still a bit early? I don't know how it was in Skalitz, but here in Rattay we close up at this hour. Except, of course, during fairs and big festivals. Then we don't close at all. I see.
Should I go and ring the bell? If you wouldn't mind, the bell is hanging outside the rat house. Ring 3 times, then go to the Trader's Tavern by the market square and make sure the innkeeper closes up. I'll do that. Before I forget, it's forbidden to walk in Rattay at night without a torch. Here, take this one. Most nálam még a fákja? Pillanat. Most már eljön. Jó? Jó, hát valami olyasmi a gondolom a játék. Jó sokáig ittunk. Szóval hol csengetek? De ugye ezek ilyen mellékküldetések meg visszajönnek néha, ugye vannak ezek a tornák. Hát house-nál kell csengetni, igaz? Városháza. Hát jó nagy ez a város, basszus. Tetszik. Nála nincs fákja. Jesus Christ be praised. Miért nincs fákjád? God be with you. Talán volt szó, hogy nem lehet fákja nélkül. Nála sincs fákja. Vagy csak az öltnek kell fákja? Néha olyan úszak az vagyok, hogy... Szerintetek az egész hatalmas városba ezt a kis csengőt meg fogják hallani? Azt hittem, hogy nagy harang lesz, basszus. Isten. Jó, akkor vissza oda, ahol voltunk, igaz? Bad luck comes in threes, eh? So it's back to the wheelwright then. Fogadjunk, hogy valami bunyó lesz. De náluk is van lámpa. Nem egy bírságot kiosztani? De ami balhé lesz. And the canon of St. Wenceslas in Olomouc was so drunk, he dragged the pig to the market square, saddled it up, and rode it out of the town gate. No, we could see that this wasn't going to end well. So, Buzz meg. To look for the good canon on his pig. A nemes? We tracked the filthy beast down to a sty beyond Cronau. I mean, the beast with a tonsure on its head. We never found the real pig, but the Reverend was sound asleep in the pigsty. Birds of a feather stick together. It seems the same goes for pigs and prelates. I toast, gentlemen, to pigs and prelates. God save their bacon. Sir Hans, forgive my intrusion, but I need... Oh, but what? You want to join us? Want to buy us around? I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. Nothing closes while I'm sitting here. If that's all, you're dismissed. Are you out of your mind, lad? You can't cross his lordship. He's got a temper like a bear with gut ache. If I was you, I'd get lost before he shows it. The bailiff instructed me to close the tavern at the proper hour. He doesn't want anyone disturbing the peace after curfew. The bailiff? The bailiff can kiss my arse. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Rattay. No, it's Sir Hannes. Oh, is he here? What, is he hiding under the table, maybe? No! Then what he wants Balhé is lesz. to start in a bathhouse. And besides, he's only in charge till I grow up. Which clearly hasn't happened yet. Enough! You can't talk to me like that. I'm a nobleman. Megkaphatod. You're not going to fight here, are you?
Hát ha kell, akkor kell. De már félig be van baszva. Ugye nem? Na, ja faszom! Mikor harcban vagy, akkor... Kurva! Anyádat! Ja, anyádat! De bazd meg, hát be van baszva! Most mi van? Nyertem? Crucifix! What in the name of Christ is happening here? Hell? Answer me, damn you! This peasant insulted me. I had to teach him a lesson. By rolling around in the mud like a hog? That's a fine example of noble conduct. Sir Hanush, the bailiff ordered me to... Silence! You shut your mouth and thank your lucky stars that you are Radzig's ward. Have you gone out of your mind? Raising your hand to a nobleman? And you, Hans, how many times have I told you that drinking with your subjects might be good for their morale, but it's bad for your honor? You spend all your days drinking and chasing wenches, which wouldn't matter if you paid any attention at all to your duties. And now we see what that leads to. Tomorrow, you will go with me to a hearing. Some landowners have asked me to settle a dispute. It'll be an excellent lesson for you. I had planned to go hunting, but if you think listening to the pointless gripes of a bunch of old fools will benefit me, so be it. Oh, hunting? Well then, Your Grace, I'll tell you what. You can go hunting. Really? Naturally. Who am I to deprive the young Lord Capon of his sport? And you can take Henry here as your page. Him? Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead people, and not just in drinking and brawling. Now get out of my sight. Sir, I have responsibilities to the bailiff. Not anymore. Your responsibilities now are the Lord Capon. It's time you learned how to behave in the presence of nobility. Let's go. Tell the kitchen I'm hungry. It's been a long journey. Hát ez gyors meló volt. Ez most nem tudom, ez most előléptetés vagy büntetés? Bazd meg. Háj, találkozzatok Lord hajnalban a felső áludvár. Jó, menjünk haza aludni. Ez különben hol lesz? Ott, jó. Jó, akkor hajnalba. Hello? Shouldn't you tidy yourself up a bit? Mit mondod? Nincs semmi flörtölés, meg semmi hasonló? Hát akkor megyek aludni. Pillanat. Túlleves. Telezabáltam magam csülökpölkütte. Különben szerintetek mi akar lenni? Na, hagyjuk, aludjunk. Ott a disznó! Aludnék hajnalig. Mit jelent a hajnal? Éjfél van, bazzeg. Nem tudom. Aludjunk eddig.
hogy gyors utazással elmegyünk oda. Most elméletileg volt mentés is, vagy van a mentés. Igaz? Így is megoldjuk a mentést. És akkor visszamegyünk ide, fiúk, lányok. Innen nem tudjuk... bazd meg. Gondolom ki kell mennünk a házból. Nincs is sötét, alig látod, mindegy. Visszamegyünk ide. Úgy. Megjöttem. Hol a fákjám? Úgy. Kárpon lova. Kutyi! Bernárd lova. Hát... Nem tudom ki ez a Bernárd, de... ő jobban néz ki. És a kutyának is kutya. Kutya az kutya. Ez is jól néz ki. Halló, hajnal van. Nem megyünk? Ja, itt vagy. Bazd meg. Here I am. I'm overjoyed. Have you got a horse? No, sir. Where would someone like me get a horse? Good point. Unless it was a cart horse, I suppose. Well, you'll just have to trot along behind me like a good dog. But sir, isn't there a horse I could borrow? Oh, certainly. Why don't you just have mine? Or, then again, you can just run alongside as befits a peasant. Take care now. Most komoly? Fussak mellette? Fuss te, bazd meg! Lehet, hogy ezért lett volna korábban jó lovat szerezni. Állj meg! Van... jó, van bunkos botom. Mindjárt leütöm a lóról, bazd meg. Áj, basszus. Akkor majdnem kaphatok egy lovat, volt ott kettő is. Messze megyünk? Hát ott például leütném, Bill. Nagyon szívesen. Hát, most már még el is üt. Hülye vagy. Ez, hogy let's go! Gyere te gyalog, bazd meg! Look here, blacksmith. About that business at the alehouse. Igen? Yes, sir. Hanush was right. I should have behaved differently. More, well, gentlemanly. But that doesn't mean you were in the right. You can't throw a lord out of the tavern in his own town. Understand? Yes. I was just... What? Speak up! Don't worry, I won't bite your head off. It's just that when you said those things in the arena, sir, I was, a little upset. Ah! I just like to tease greenhorns a little. And you vexed me too. You were insolent to Captain Bernard and they rewarded you with service. Whenever I do anything reckless, even if it's for my honor, Hanush is on my back about it and I get punished. Like now. I didn't mean to threaten anyone. Well, it's all water under the bridge. Let's not spoil our hunt. Ja, már nem kell a fákja. Pillanat, elteszem a fákját. Hol a fákja? Úgy. Mondom, elteszem a fákját. Úgy. Jövök! Elnézést! Én gyalogulok. Let us talk of something else. Is this your first time hunting? This kind? Yes.
I've been hunting since I could walk. If you're not a complete blockhead, you might learn something useful. And if you don't cock it up entirely today, maybe I'll take you again. It's always helpful to have a minion at hand. As I said, I have hunted before, but it wasn't... Chasing bunnies with a pitchfork isn't hunting. Observe and learn. I'll do the best I can, sir. Egy bunkos botom van. Üssem a vaddisznót. Jó, de beismerte azért, hogy ő is hibázott, na. De ez is olyan, hogy ugye... Tartsd be a törvényeket mindenkivel, még azzal is, aki a törvényt hozza. De utána meg jön a vétójoga. Szóval ez is a mai világa emlékeztet az a játék. I'd like to hear about it at last from someone who was actually there. The humans attacked Skalitz and az meghalt. Flee. That's what they all say. I want details. Is it really necessary, sir? Arguing with the nobility again, eh? It seems you're a bit of a rebel. No, not at all, sir. It's just that... Well, it's hard for me to talk about. I see. So I'll have to get you drunk first. Not sure even that would work. We'll have to find out, won't we? There's a nice little place just north of here. We'll camp there and you can tell me all about it. If you wish, sir. And don't dilly-dally. Let's try and get there before the day's out. Én Bill-mapiát. Ja, ha ő ilyen gyorsan mentünk. Oké. Gyors futás volt. Másik az eső is, de jó. De különben még csak ketten jöttünk kutyákkal. És ott még sátor sincs itt, vagy az az? Igen? Az hol a faszban van, róba? Hát még nem ő hozta ide, ha már ide jött. Ez volt vissza. Szalonna. Megvan. Jó kis tokai. Tessék, itt van. Bocs. Hát tessék, kis abált szalonna, meg egy kis bull. Ott van. Megerősítem. So, are you enjoying being on the hunt? I am, although we haven't actually hunted anything yet. Ez pontosan így van. Hunting is a diversion. The main thing is to get out of Rate for a while. Listening to Hanish's lectures all day long would drive anyone mad. És szerintetek jobb szakadó esőben, az erdőben üldögélni? How come Hanish looks after you anyway? For a start, he doesn't look after me. I'm not an infant blacksmith's boy. Hanish is just managing my property until I'm an adult. When will that happen? What are you implying? Nothing. I didn't mean it like that. I meant that you seem quite adult to me already, sir. Well, it's hard to say. Before he died, my father appointed a council of nobles to decide the matter. If they can't be bothered travelling halfway across the country just to assess the claim of some stripling, under normal circumstances it wouldn't be necessary. The king would decide on my adulthood. Only... Csak a királyt ugye elvitte a tesója. Just so. Mit csinál szabadidődbe? Csajozáson meg piáláson kívül. If I may ask, sir, what does a lord like you do then? When I was little, I was awfully bored, I can tell you. There was always some courtier... Hát ezért kell számítógépes játékokkal játszani. Now I spend most of my time trying to learn from Sir És akkor nem unatkozik. Governing is no joke. At least most of the time. Only last week I had to listen to complaints from my subjects. But that could be interesting too, couldn't it?
My lord, this yokel here empties his piss pot in my yard. And sir, that old hag put a spell on my cow. And Sir, my old woman is fucking half the village. Like a flock of sheep, bleating all the time. Even study's more interesting. what are we going to hunt? Humans. What? Humans? But... you should see your face! I got you there. We'll see what we can get. I'd like to bag a boar. One. And a few hares too, eh? But what about you? Before I couldn't get a word out of you, now your tongue's loosened. So, tell me about Scallops. I heard Sigismund had 100 banners there. Jó van, beszéljünk. I don't know, sir. I didn't have time to count them. Both of my parents were killed in Scallops, right in front of my eyes. The humans slaughtered my friends and neighbours, and it was a miracle I got away. I don't know what else I can add. I'm sorry about that. But tell me, I heard in the town... Sigismund flew down on a dragon, and the humans have horns and hooves. I'm sorry, my lord, but for me, Scallops isn't a tale of adventure to share over a tankard of ale. All right. I understand. Well, never mind. Anyway, it's too late to go anyway today. But tomorrow we settle at first light. Got it? Yes, sir. Got bellyache, have you? Ezt régen így csinálták? Elővettünk a zsebünkből egy fél abászalonnát, aztán de jó. Is that some new kind of game? De akkor kis kenyér meg lila hagymalán jó lenne hozzá, nem? Greetings. What do you need? Sir? Not now, blacksmith. Keep it for morning. Take care. Oké. Akkor aludjunk. Mi ez az ami kés? Én még nem veszek ki semmit. Aludjunk. Szerintem meg oda fog jönni. Ja, azt mondtam. Hajnalig aludjunk. Hát nem mondanám túl kényelmesnek a helyet. Jó foga van különben, ezt tegyük hozzá. De még alszik, vagy mit csinál? Jó messze eljöttünk. Falusi kölsi. Viszem! Mindent viszek. Szerintem úgyis az enyém lenne. Will, én most vettem ki. Ez egy kés, vagy mi az Isten? A bunkó az 31-et sebez.
Ezt oda be tudtam tenni, jó. Nyilvessző, az is megvan. Most kenyér is tönkrement, látjátok? És volt valami... Ez 33-at sebez. Mennyit sebez a bunkós bot? 31, akkor jobb ez a kés, nem? Alacsony olyan felszerelést próbálsz használni, amely jobb képességeket követel meg, mint amilyennekkel most rendelkezel, így a hatékonysága is jelentősen lecsökken. Röviden tudom, mert még balfasz vagyok hozzá. És 2-es az így, igaz? A 2-es az I. Furcsa, hogy nincsen célkereszt az I-nak, basszus. Jó, szerintem különben az én lootom lenne. Engem nem fog senki kiütni. Már reggel van, haló. Hát meddig alszanak ezek? Nem tudsz elmenni. Az jó. Jó, akkor ide leülök, jó? Aztán majd föl kell előbb-utóbb. Egy picivel sebez többet, mint a bunkósbot. Ugye a bunkósbot az 31-et sebez. Ez meg 33-at. Viszont ez a bunkos botot pont az miatt, mert ugye írta a játék, hogy még nem vagyok túl jó benne, mondjuk úgy. Ott egy nyuszi! Ez az én trófeám, haló. Az egész map legnagyobb nemesét lootoljam ki, igaz? Vagyis majd ő lesz a legnagyobb. Már sok minden nem fogok tudni elbírni, ahogy látjátok. Még olyan 12 kiló. Nem kell még föl. Mert föl kellhetne igazán. Egy kicsit közelben nézek. Jó lenne már így egy hét után letusolni, nem? Mert hogy nézek ki? Nem lehet megfürdeni, vagy valami? Nyuszi! Hé, meg tudom sütni a húsit? Jó pár dolog tönkrement. Szerintetek miért lopás? Azért, mert ugye nem az én erdőm, vagyis hát értitek, az övé. Csepp, a csepp azt gondolom az eldobás.
Van szállított húsom. Ezek tönkre vannak menve, ezeket eldobom. Ha ilyet teszünk, akkor ugye megbetegszünk. Ez is tönkre van menve, fullosan. Megsütöm. Bocsi. Kezeld a tüzet. Főzőétel. Mit írt ki a játék? Elváltál? Dobd a fazékba. Akkor megsütöttem a nyuszit? Főtt nyúlhús. Az finom. Mennyi vagyok éhes? Beszédem már 3-as, egész jó beszélgetőm van. Táplálkozás 92 egészség. Jó. Keljél már föl hát, meddig kell itt várni? Istenek. Hasadra tusult a nap. Elnézést. Ja, most el tudtam feküdni, azok még azok még 2 órát, basszus. Vége főket. What are you waiting for? Your lord requires you for the hunt. Really? Such a renowned hunter needs help? You wouldn't dare mock your betters now, would you? Heaven forbid, your lordship. If that's the way you want it, peasant, we'll meet back here at noon. Whoever has the most hares wins. Oh, and if you don't have anything to shoot with, there's a crate in the camp with some old hunting equipment. You can help yourself. After all, there's no sport in trouncing some wretch who hasn't a chance in hell. Szerintetek a megsütött nyúl az beleszámít? Mert akkor van 9-en. Mert már kilútoltam. By all means, Sir Hans. Ha! You'll soon be laughing on the other side of your grubby face. And now turn your back for a while. I know a few tried and tested spots in these woods, and I don't want you stealing them. Nyuszi, nyuszi! De neki kutyái vannak. Pi, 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 pi. Hol volt az anyul? Most komoly? Az, hogy te nyúl? Nyuszi! Előbb hogyatökönbe ütöttem le. Bazd meg, nem mondod, hogy ezt a kis szart kell előjem. Fasz! Állj már meg! Vada. Dehogy nem. Francba. Legalább lenne egy célkereszt rajta, basszus. Hát hova lőök? Megvan! Lőttem nyugat! Ezt csináljátok utánam.
Itt is volt még egy. Hát valahol itt volt. Pi. Ha láttok nyulat, szóljatok. Jussi! Nem fog fájni. Szerintetek mennyit fog ölölni? Itt már voltam. Belefutott a folyóba, vagy most mi van? Jó van, na. Én jobban lövök, mint te. Bármilyen játékban simán lenyomlak. És ez bármilyen játékban vissza is nézhető. Will mindent tőlem tanult. A mestertől. A halálozásokat ne nézzétek. Hol már esik nyúl? Haló. Ott van. Hát, az meg is hol menni? Huszonnyolc nyúlhúsom van, halló. Gondolom. Várjatok. Itt a tábor, és ő elment fölfelé. Azt mondta, hogy vannak ott jó helyek. De kutyával basszus könnyű. Neki kutyája is van. 2 is. És ott találok itt meg egy nyulat. Hát vazzeg. Ki kell egy örög alócát? Biztos finom. Kis gombapelküt. Nyuszi! Hol a nyuszi? Az nyuszi? Hallom a kutyákat. Nem látom magas fűbe. Nem tudom lelőni.
Lelövi a nyulat és itt hagyja, basszus. Ez azért nem medieval dinasztia, ebben nincs vadászlátás. Szerintetek mennyi nyula lesz? Pillanat, hova mentél? Nekem nem is kell lődöznöm nyulat, ha lelövi, jöjj meg összeszedem. Ott is. Hó, mennyi? Franc? Egy célkesz nagyon kéne a játékba. A mellé ment, hello. Ó. Ne fuss se. Faszom. Enyém! Én lőttem. Lopott nyilvessző. Ötvennyolc nyúlhúsam van. Szerintetek le fog győzni? Ennél biztos, hogy nem. Hát én eltaláltam. Ki kell magamnak. Átment a nyúlon, haló. Nem tudom, hol nyilvesszem. Nyuszi? Nem lehet látni a nyulat, basszus, ebben meg a dzsungelbe. Ne menjetek a magas fűbe! Hetvenhárom nyúlhúsom van. Megyek vissza táborba, szerintem semennyi nyúlhúsa nem lesz. Pláne ha így vadászik. Hogy ne összeszedik. Ez is talált. Anyád? Kifogytam a nyílvesszőből. Van ilyen? Nem kell macska gyökér. Kicsit gyorsabban nyuszi. Mindegy. Szerintem eleget lőttem. És akkor most délig itt várnom kell. Essen szóval nyulat. Forrás elkezdődik. Annyi nyulat kell lőnöm, amennyit csak tudok dél előtt. Hát 78-at lőttem, szóval szerintem győztem. Mikor jön vissza? Dél előtt. Most nem...
Lehet aludni? 9 óra van, fiúk, lányok. Ja nem, 10 óra van, délelőtt. Akkor aludjunk délig. Addig biztos vége, a vadászoknak is visszajön. Én már táborban vagyok, vazdeg. Én már itt vagyok. És ő hol van? Na bazd meg. Mennyi vagyok ilyes? Hát egy picikét. Kezeld a tüzet. Aha. Tölt nyúlhús. Úgy. Nem jön még? Mi volt ez? Ládom, hol az Istenben van? Úgy. Jó, hát meg kell várni, amíg visszajön. Szerintetek egyáltalán vissza fog jönni? Vagy el kéne menjek megkeresni? Lehet, hogy beakadt valahová. Amilyen jó vadász. Lehet, hogy vajba van. Vagy lehet, hogy alszok még egyet is itt lesz. Hol tetszik lenni? De a kutyákat sem hallom. Oké. Nem tetszik ez nekem. Szerintetek vissza fog jönni? Aludjunk még egyet. Hát addig ide spónol, vagy nem tudom. Megjött! Hál' Isten! Na mennyit lőttél? Beszélgessünk. Ha már igen, a szalonáját teszik. How did the hunt go for you, sir? I did quite well. Look,
Why do you ask? You were right on my arse the whole time. Not bad, though. Quite good, actually. For a common blacksmith's boy. Shouldn't there be some reward for the victor? Jesus, the insolence. A serf asking his lord for coin. But never let it be said I'm a pinch purse. Very well, then. Your serf humbly thanks you, my lord. Mennyit kaptam? It's getting quite late. Oh yeah! I think we've had enough fun for one day. Nem lehetne egy nullát még odaírni? Elég drágák a cuccok. Mondta, hogy megverjük, hát nem szedett föl semmit. De nem most vadásztunk. Nincs nyilvesszőm, haló. Nem baj, majd ha jön vaddisznó, leütöm bunkosbotta. El ne üssé! Milyen hosszú farka van a lónak? Ez kanca vagy csikó? Vagyis kanca vagy csődöl? Pillanat. Nem tudom. Vigyél már el! Ez kétszemélyes, nem? Hoppá! Stamina. Már megint sétálok utána. És most hova mész, basszus? Ott nincs is út. Most nem kéne testőröknek is azért itt lenni? Legalább egy-két katonának. Ha már ő itt a nagy gazsi, legalábbis ő lesz. Ez bármi történt. Nem tetszik nekem ez a hely, ez olyan, mintha valami történne. Jézus, ennyi az idő. Jó, elnézést. Tájat néztem. Közben megint esik az eső. Ez mi? Kivágott rá. Oké. De nincs nyilvesszőm, csak egy bunkos botom. You want to take him down with an arrow? Certainly, why wouldn't I? You won't kill him like that. Boar is hunted with spears. Is that so? So now all of a sudden you're a master huntsman, are you? Watch and learn. Ki tölt meg vaddisznó? Zini Miklós volt. Did you see that? Damn, I'm good. Quiet. So next time you try to tell me I can't kill a boar with an arrow, you can... Fuck. After him. Fetch. Mount up, Henry. Chase down that swine. Nincs lovam. Elfelejtetted? Bázd meg, futtatok a ló után. Ez most komoly? Hogyne, kövess Hansot. Bázd meg, Hans. Fuss le a vaddisznó. Mi van? Fuss le a vaddisznó. Kezdj meg, Hans.
Szóval ebben a körzetben meg kell keressük. Tök jó, hogy szaladgálok egy bunkos botta. Oké. Pi. Hol vagy? Ennek is vadászgatnia kell. Itt ott láttam volna valamit. Vagy valakit. De a kutyákat se hallom, az meg. Oh! Idióta! Jó, hogy nem olyan hatalmas a terület azért, amit be kell járjak. És ha kimegyek a területből, akkor ugye ott az A körüli kör eltűnik, mondjuk úgy. Most, kiléptem a körből, jó. De jó, basszus. Hol vannak a kutyák? Ezt csak hallanám. Szóval valami épület. Ez milyen fasz? Elkapták! Ez komoly? Bazd meg! Lehet, hogy itt kéne hagynom. Az hányszor a fánál? Tábor, kurva jó. Vannak itthon? Annak nyílveszője van, bazzon. Szerintetek like? Nem! Látjátok! Ellenség! Faszom! Mit mondott? Ez magyar! Anyádba! Gyere, bazd meg, gyere! Itt vagyok, én is itt vagyok, bazd meg! Ki vagy te? Fatus! Gyere, bazd meg! Mutasd, mit tudsz. Nem sebződök, az jó? Állj meg! Mi van? Eljöttél? Kurva anyádat! Pillanat. Ez egy picivel jobb csak. Anyádat! Most mi volt? De hát ez 2-1 ellen, bazd meg! Nem. Soha! Hősi halált halok! Anyádat azt.
Jó, lehet, hogy nem így kell csináljuk. Oké. Bazd meg, Henry. Val középen volt, nem? És mit csináltak a kutyájával? De jó. Nem itt volt valahol a tábor különbe? Valahol itt nem volt, igaz? Ha jól emlékszem. Milyen baleset? Milyen balesetet fedeztem fel? Ezt hívják balesetnek? Nem mentem át úton, szerintem, ha jól emlékszem. Való itt nem voltam. Fenyérbesz az például tök jó lenne, ha lenne. De persze, hogy nincs. Kimentem, oké. Okay. El kéne intézni az íjást. Álljatok. Nem lehet menteni, anyád. Elővettem? Ne tedd el, vedd elő. Vedd már elő. Tudom, de hát még mindig jobb ezzel harcolni, mint egy bunkos bottal, nem? Hogyne, mentsen meg, most mentsen meg. Az íjász. De volt még egy köcsög, nem? Ott fekszik a köcsög? Fasz. Szerintetek van a játékban ilyen asszoszinos, hátba szúrós dolog? Anyádat! És még kettő. Bár semmit nem látok, hogy a faszomban van. Ezt simán mentsen meg. Átment oda. 2v1. Hey, ki van ott?
Senki. Itt épp egy malackat tévedt a disznó ülésre. A szentségét! Az anyád, úristeni! A kurva anyádat! Én is azt mondom. Faszom! Hé! Ott van, vigyázz! Ott van, vigyázz! Faszom! De nincs staminám, baszolj meg! Elakadtam! A gányba! Anyádba, a tiédbe! Anyádat azt! Meguntad az élet? Te meguntad az életedet, a kurva anyádat már! Már elnézést! Kurva anyátokat, azt már dögöljetek már meg a büdös picsába! 2-1 ellen, hát hol a másik köcsög? Ja, pajálsz a pajzsal, anyá... Áj, bazd meg! Geci vagy te! Bazd meg! Hol a faszomban van a köcsög? Á, faszom! Áj. Azt hittem végzek vele, amíg másik föl kell, de nem. Áj. Anyádba. Szép szavaink vannak, igaz? Áj. B megoldás. Oda futunk és elengedjük Henryket. El lehet engedni. Hát, ha így 2-1 lesz. 2 vs 1. Áj, bazd meg. Hé, most van nyilvesszőn. Viszont te így nem? Egyetlen egy nyilvesszőn van? Basszus. Álljátok. Nem jó felé megyek, valahol itt van. Valahogy ott. Kettő vs 1. Nincs valami főzet. Bár lehet, hogy kéne használni bandást, ha már nagyon szarba vagyok, mondjuk úgy. Ez szará van menve. Könyvileg főzött, és az mit csinál különben? Van 30 nyilvesszőm? Vadász nyilvessző? Hát fejbe lövöm őket, vazd. B taktika. Vagy C. Nem. Nekem hiányzik nagyon játékban az, hogy nincsen ugye célkereszt. Mint a legtöbb játékban. Nekem kéne nagyon. Először megpróbálom elengedni Henryket, az idiótát, ha egyáltalán meglátom, hogy hol a faszomban van. Ó, bazd meg, ott van kikötve. Ó, te vadbálma. Hogy az Isten állat keltje.
Ott fekszik az egyik, az most pont ide néz. Meg kéne várni, hogy fölkeljen, és elinduljon. Ha egyáltalán föl kell. Ha most. Ha ide jön. Anyádat a nyúlba. És akkor most 2v1 lesz? Mi az ott? Itt nem látom. Megjött a mulatság. Milyen mulatság jött meg? Nem jött meg a mulatság. Ott állnak egy láda! Mit mondtál? Ott van egy láda? Vagy mit mondott? Ott van, vigyázz! Anyádat azt! Menj, Henry! De bazd meg, mi engem támadsz? Faszom! Igen, cselezek. És jön a másik is, basszus. Ajjá, szádba lövök, bazd meg. Ne! Vedd már elő a kurva nyílvesszőt! Fasz! Fasz! Bazd meg, elég! Legyőztél! Hagyd már! Kurva anyád! Dögölj meg! Geci! Add ide azt a kibaszott pajzsot, meg azt a Nikolás szabját, vagy mi a faszom az. Gyere ide, geci! Várjatok egy picit? Mikor? 30-at sebez a szabja. Az szép. Kumán fémpajzs. Nem lehet még bandásra használni a hadcsatába, vagy azt említje. Faszom! Mi az, hogy túlterhelt vagy? Fasz! Benne a hasába! Előöldözzük egymást egész héten. A kurva szádat. Nehogy már ez öljön meg. Nem használom a bazd meg a... A szíven lőttem! Hát dögölj már meg! Hát ennyi nyílkő belép! Miből van ez? Hát dögölj már meg! Hát gyereke, ha már előttem 10 nyilat. Ó, bazd meg, kifogytam.
Kurva anyádat! Dögölj meg! Te geci! Pillanat, elintézem. Még vannak gondjaim vele. Ne tedd el. Leszarom! Úgy, elrendeztem, minden oké. És ennyi cucc van nála? 115-öt sebez az Isten, mert egy nyilvessző, sebző nyilvessző. Hávi... Viszem mind. 6,2... Igen... Védelem az nem... Nem... Nemesi gallér. 6-os védelem. Lovagi vadászkard. 40-et sebez. Hülye vagy. Könnyű kumánsisak. 8-as védelem. Viszem a kenyeredet, bazd meg. Viszem bandázsodat. Úgy, aztán dögölj meg. Hú. Az ilyet nem lehet elvinni? Túl nehéz vagyok. Na, álljatok egy picit. Van 164-en. Ebből lesz pénz, nem kevés. Egy bandázs még kéne legalább. 30%. Nem kell ahhoz, hogy 100%-ban meggyógyuljak? Egészség 46, nem mondanám soknak. $10 kiló. Sokkal ilyet nem lehet eladni, én ezt eldobom. De csak az. Ez 6-os védelmet ad. Ez mennyit? Azt gondolom vérzést okoz, azért van ott az a... Az... Uh-huh. 8-as. Jézusom, hogy nézek ki benne. Ezzel még valakit felszúrni is lehet. De jó, van, nagyobb védelmet ad. Oké, itt vagyok. Jézusom, és még így is nézek ki benne. Jó. És akkor... hol a lordom? Menj meg Hansot. Olyan, beszélj vele. Hol a tökönbe hagytam? Túl nem tud sprinteni, de jó. És azt nem mondjátok, hogy meg kell keresni azt a hülyét is. Hol hagytam? Messze nem mentem el szerintem, nem? Az itt van. Ott van, bazd meg a magas fűbe. Fú, hogy mondták a magukét? Megadom magad. Ja, persze. De abban mennyi nyílvessző kell? Itt vagyok. I'll have a bronze bust made of you, my friend. But where have you been till now? Oh, you know, I was picking berries, had a drink of wine, took a little nap. You lunatic! They almost had me roasting on a spit. I'd say it looked more like they were about to take your maidenhood. Now look here, dung grubber. Is that any way to speak to a nobleman?
A nobleman with crushed balls, friend. Now you're playing with fire, boy. I could have you in the pillory for that, and then with my own two hands, I'd crush your balls. That wound doesn't look good, Sir Hans. You're right. Those cumin swine roughed me up a bit. And my damned horse is bolted. You'll have to get me home somehow. The sooner we get out of here, the better. Who knows how many bandits are creeping around here. Let's go then. I've had quite enough excitement already. Ugye nem kell az cipeljem. It's Lord Capon. Get here, everybody. Everybody! You, help him. És nekem ki segít, basszus. Jaj! Kézadtam, bazd meg. Jól nyíl. Mesd meg a lordot. A magyar nyiraitól. How is it possible, Ratsy? Those bastards make so bold no more than a mile from the castle. We'll have to send out more patrols. That won't do us any good, Hanush. Even if we had 10 times the men, we couldn't beat through every thicket in the fiefdom. You sent for me, sir? Come in. Hol a sipkám? I don't know how to thank you, Henry. If it wasn't for you, Hans would be dead. And to think I sent you out with him as a punishment. I was only doing my duty, sir. Don't be so modest, young Henry. You showed not only courage, but loyalty to your liege. That's why I'm taking you into my personal service. Sir, thank you, sir. Well, let's celebrate your promotion and Sir Hans's recovery. Well, don't just stand there, lad. Pour us a drink. Nem kaphat meg fizetésemelést. I'm sorry to interrupt, sir, but I've urgent tidings. What now? A stable boy came from Neuhof. He says brigands raided the stud farm this morning. There's many dead or maimed. Tell us exactly what happened. I'm not sure. The boy was so shook up he could barely speak. He said the bandits murdered for the joy of it. I'm sorry, sir. Your vassal Smill is dead. Who did this? Who were they? We don't know, sir. The stable boy just kept babbling about some huge fellow in black armor who led the attack. Take as many men as you need, and don't stop until you've found those bastards. And bring me their heads! Yes, sir. My men at your disposal too, Hanush. Thank you, friend. Sir, let me ride with them. He's full of piss and vinegar, isn't he? Their leader, he must be the one who attacked me at Skalitz. There can't be two men in the whole kingdom who look like that. You think he might still have my sword? No doubt you could use another swordsman, Captain. As you command, my lord. How soon can you leave, Bernard? As soon as the men are ready, sir. Good. Wait in the courtyard for Henry. And, give him a horse. His own mount? His reward for saving Sir Hans. Thank you, sir. Thank you. Well, go! I want these culprits in the hands of the executioner as soon as possible. I won't let you down, sir. Jó, először elmegyünk eladni dolgokat. Egy kicsit túlsúlyos vagyok a loottól. Vadászat elkezdődik. A sipkában vagyok, vagy levettem a sipkát? Nem a sipkában vagyok. Get your horses mounted up and let's ride out. On the double. Maybe we'll catch up with that rabble. Ez a hatalmas hadsereg, amire megyünk? 10 000 magyar ellen? Én itt maradnék, jó? Látjátok, a cuccai megvannak. Igen, túl nehéz vagyok. Hát fiúk, már mennünk kell, vagy van még egy kis időnk? Melyik az én lovam? Mindjárt jövök, kapitánó.
Ott vagyok, vagyis itt vagyok. Itt van Kovács. Pillanat, mindjárt jövök. Nekem úgysem mennek el, igaz? Igen, túl telhet vagy, nem tudsz sprintelni. Ez a bajom. Mindjárt jövök el, ne menjen. Hajt a sztori! Megmondom nektek, már fél előbb hagytam volna, de hát... Állj már meg! Vagy jó, hadd menjél. Állj meg! Good day to you. Figyelj már... Elannám... Eladom bunkos botot. Ez rajtam van, ezt nem adom el. Falusi íj. Aha. Fákja. Ez nincs rajtam, különben is szarán van menve. Ezt is eladjuk. Ez 8, ez is rajtam van, de szarán van menve. Hatos védelmet biztosít. Amit szereztem az... Hol van ez? 8-as. Akkor ezt feladom. 12 kilós ez a fejes. Most ha valakinek a fejet tesznek 12 kilós izét, az biztos jó bírja. Igen, nemesi cipő, abban vagyok. Azon gondolkodok, hogy ez a szabja, ez véreztet, ez viszont többet sebez. De viszont... Nem, elnézést, 30, de 40, jaja. Ezeket is javítani kell, az mert minden tönkre megy. Eladom az összes nyúlhús, mert mindjárt tönkre megy. Ez a Waffenrock. Ez sincs már rajtam. Ez is mehet. Ez is mehet. Jó. És akkor alkudjunk már egyet. I'd like to discuss the price. Sure, why not? 66-ot kapok. Ja, várjátok. Ez még mindenkinek elmegy, és lefele kapom. 89. Legyen 70. What about this? A nice sum. Just lower your demands a little and we'll agree. 68-ba benne van. I'll go for that. Megegyeztünk. De nem menj el sehova. Figyelj már, javítsd már meg a cuccaimat. Mi az, hogy nem mondod vége? Most szivattok. Túl felvehet vagyok, mert minden gondom, bajom van. Nehogy már így menjek el. ...38 hajz javítása. Let's talk about the price. Why not? See now, I knew we'd come to an agreement. Elszóltam, mi? Akkor nem megyünk. Legalább leadtam pár kilót. Nem sokat, de valamennyit. Mi felzújjal? Hát meg elmentem volna.
De hát túl terhelt voltam, mert minden gondom bajom volt, láttátok. Melyik az én lovam? Kavicsok. Az én lovam másik ló. Biztos. A hegy akar lenni a lovaglás? A hegy a lovaglás. Megvan. Szép. Hol kövessük? Tehát annyi minden van, vadászatok. Kövessétek az embereket. Neuhofba, az hol a tökönben van? Ott. Lehet, hogy ott találkozunk? Na, már megyek is. Húj, de furcsa a lóirányítás még mindig. Már nem gyalog megyek. Jó, megyek. Ez a maximális lósebesség? Vagy van? Oh, van turbo! Duplán a futás. Ez eddig hol volt? Hányszor meghaltam, amíg elmentem izébig? Furcsa, hogy csak billentyűvel lehet a lovat irányítani, és a nézelődés a zegél. Iszonyú hülyén néz ki. Meg furcsa. Meg. Különben kurván nem jó felé megyek, de mindegy. Oda kéne menjek, én meg ezen az úton megyek. Föl tudsz menni? Föl, jó. Hát vágok én hegyen völgyön, nem gond. Losz tud ugatni? Tud, tökéletes. Kell, hogy keltem ezt a főküldetést. De lehet, hogy oda megyünk különbe. Csak elmentek nélkülem, és most utánuk kell menjek. Ezt megvárjátok egy picit? Aha, jó, folytatódik, csak ők már elmentek, nem váltak meg. Jó, de le kellett adjam a szarjét, haló. Tetek én róla. Már megmozdulni nem tudok olyan nehezen. Hoj, hoj! Hó, paci, hó! A tég a tűz, szerintem oda megyünk, nem? És itt vagyok a fűbe, különben Villa, hogy látod, és még gyorsan futok. Felfedezted, jó, itt vagyok. Szép ló, de egy feketét nem lehetett volna inkább kapni. Például ezt a csődölt. Milyen jó színe van. Ó, gyors utazási pont. Szupi. Megjöttem? Megjöttünk.
Where's your master? In the paddock. Crucifix? What kind of beast could do this? By the blood of the martyrs. What happened here? Why? Someone came at night and hamstrung every one of them. The horses, screaming, must have woke poor Radek, the stable boy. And when he tried to stop them... And then my husband, when my husband tried to help them, they killed him too. And when they were done, they put a torch to the stables. My sincere condolences, ma'am. I swear we'll hunt those monsters down and make them pay for this. The horses were still alive when I came. We had to finish them off. All of them. The pain in their eyes. They couldn't understand how anyone could do this to them. Did they steal anything? Any horses? Nothing. They wanted blood, not coin. De a dolgokat el lehet Your adni. husband quarreled lately. És abból Was there pénz van. anyone who might want revenge? He argued over the price of a saddle, maybe, but nothing that could drive a man to this. These are dark days when there's more kindness in horses than in men. Yeah. Did you see anything? How many were there? Or what did they look like? We saw no one. Has anyone tried to follow the trail? No. We were fighting the blaze until now, and even if we weren't, what chance would any of us have against someone who could do this? Van sarkantyúja. Pox on it. Mount up and quarter the area. We have to find out where they went. Look for tracks and ask the folk if they saw anyone. Fuck! Someone must have at least caught sight of them. Yes, sir. What about me, Captain? What the hell use are you? You stay here. Please, let me do something. I could have a look around the area and see if they left any tracks. Well, if you must. Just don't get in anyone's way, don't go too far, and come back here when you're done. Mi mindenki úgy kezel, mint valami szövetfülöt. Jó. Most jó, a játék alapból mentett. Fiúk, lányok, minden folytatjuk majd. Ez jó elment ez a mai nap is. Ja, ezt nem állítottam vissza. Ez jó tudni. Úgy. Hát én köszönöm ismételten mindenkinek a figyelmét. Remélem tetszett nektek, én nyomjatok egy lájkot, ha még nem tettétek, meg kövessetek be. További szép napot, jó hétvégét, szerintem hónap 16 felé folytatjuk. Jó kis game ez különbe, pláne így magyarul, szóval hónap találkozunk, addig is. Még egyszer köszönöm a figyelmet, Anubis voltam, hamarosan találkozunk, jó pihenést, sziasztok!
When the downtown lights start to come out at night, we go insane, we go insane. And when I arrive, I start to lose my mind. I go insane, I go insane. Cause they told me you take too much. Yeah, I sure do, so I can feel that now. If they only knew how this was, yeah, they would too, just to feel that now. Cause I ain't got no friends, I ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. I ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. When the downtown lights start to come out at night, we go insane, we go insane. And when I arrive, I start to lose my mind. I go insane, I go insane. Cause they told me you take too much. Yeah, I sure do, so I can feel that now. If they only knew how this was, yeah, they would too, just to feel that now. Cause I ain't got no friends, I ain't got nobody. All I got ahead is a moonlit road. Cause they told me you take too much. Yeah, I sure do, so I can feel that now. If they only knew how this was, yeah, they would too, just to feel that now. Cause I ain't got no friends, I ain't got nobody.